meditációt. Ezeket a fajta meditációkat hívják halál meditációnak, aminek a fontosságát egyébként a meditációkat élő, a csendet élő ember számára, a tudatos ember számára nem lehet eléggé kihangsúlyozni. Mert ezekben a folyamatokban, amit most megéltetek, kimondottan azt a folyamatot éled meg, amit majd a halálnál is tapasztalni fogsz. Jó? Tehát nem egyszerűen csak elhelyezted magad a csendben, nem egyszerűen csak lecsendesítetted magadat most, hanem átélted tudatosan, hogy milyen szemlélni azt, az élményt végig nézni, ahogy a fizikai testet letesszük, ahogy letesszük a családot, ahogy letesszük a barátokat, hozzátartozókat, ahogy letesszük a földi valóságot, illetve az anyagi valóságot. Amikor az ember elhuny, eltávozik, akkor a magyar nyelv nagyon szépen mondta, hogy eltávozik. És az eltávozást élted most meg ebben a meditációban, azt az eltávozást, amit tanúként élsz meg. És itt esik le igazából, hogy amit az ember mindig keres, erényeket, tehát úgy a szeretetélményt, a csendet, a békességet, a harmóniát, a szemlélődést és azokat az erényeket, amiket annyiszor itt felsoroltunk már, akkor az pont ebben az állapotban éli meg az ember a legtisztábban. Gondolom észrevettétek, hogy milyen szeretet, milyen szelídség, milyen tisztaság volt közben benned. Hogy mennyire semleges voltál, mennyire szemlélődő, és mennyire nagy csend volt benned. Ezek azok a minőségek, amikre minden ember tudat alatt vágyik. Minden ember, amikor megkérdezed, hogy mi a legfontosabb dolgok az életben, ezeket sorolja föl. És azt soha nem tapasztaltad eddig, vagy nem tudatosítottad lehet eddig, hogy ezt pont a halálban éljük meg legtökéletesebben. És mégis attól félünk. Tehát a tudatlan ember persze, hogy fél, mert nem ismeri. A tudatos ember azért nem fog félni a haláltól, mert most megismerted. Megismerted. És azzal, hogy itt most kiengedted, az teljesen jó dolog volt, mert ezáltal a halálfélelmet engedted el. És ráébredsz, hogy az, amit mindig is vágytunk, az tulajdonképpen ez az állapot. Ezt úgy fordítanám le, hogy ne legyen rossz élmény, ahogy mondom, úgy fordítanám le, hogy az ember az élete során igazából arra vágyik, hogy a szellemével lássa a világot. Tehát az egód arra van programozva, hogy a szellem szemével érzékeljen, lássa és élje meg a világot. Mert akkor szeretet lesz benne, akkor csend lesz benne, békesség lesz benne, boldogság lesz benne, elfogadás és elengedés lesz benne. Magyarul az ego arra törekszik, hogy mindig úgy lássa a világot, hogy majd a halál után fogja látni. Ahogy a szellem, az igazi önvalónk látja azt. Igazából azért volt fontos ez az élmény, hogy amikor sikerül megélni, akkor akár újra és újra ismételd meg azért majd. Amikor sikerül megélni, akkor mindig erre készülünk föl tudatosan. És rájövünk, hogy igazából meg se kell halnunk ahhoz, hogy tudjunk így szeretni, hogy tudjunk így elfogadni, hogy tudjunk így csendben lenni, hogy tudjunk így a egységgel és a mindenséggel összhangban működni. Ezért fontos ez a megélés. És nagyon örültem, hogy ilyen sokatoknak ilyen jól sikerült, mert ez is jelzi, hogy készek vagytok ezt a gyakorlatba átültetni. Azért tudtátok megélni. És ez a tudatosságnak tulajdonképpen a vége. Amikor az ember elindul a tudatosság útján, ide kéne elérkeznie. Ezekbe a megélésekbe. Ezeket már szamáthi tudatosságnak, vagy szamáthi megéléseknek hívja a keleti, mi egységélményeknek szoktuk hívni. Én kívánom nektek, hogy ez az életetek része legyen. Tehát a mindennapok megélése legyen. Nem azért, mert minden nap ki kell dőlni és kifeküdni, hogy jaj, meg vagyok halva, most ne zavarjatok egy órát, hanem azért, mert ahogy most visszatértünk, szépen lassan, tudatosan, abban ott volt az, és remélem sikerült minél többeteknek, hogy úgy tértél vissza, hogy itt voltál újra a testben, de tudatosan mégsem a testtel azonosultál. Ki az, akinek ez sikerült, ez a vége ennek a meditációnak, hogy itt ülök, vissza vagyok térve, itt vagyok ebben a porhüvelyben, de mondjuk szebb szóval, itt vagyok ebben a páncélban.
Ki az, akinek ezt sikerült megélnie, hogy érezte, hogy hoppá, én ebben is csak a szemlélő vagyok. Na ez a lényeg. Úgy kéne mindig a testünket hordani, vezetni a lelkünkben, érezni és az elménkben is szemlélődni, működni, hogy ezzel tisztában maradunk. Köszönöm. Beépítettem be rátűszentet. Csakra tisztítás. Nem zsebit, sütit kérek. Már egy lehet kérni. Na, viccet félretéve, nagyon fontos megélés az, ahogy visszatérsz. És arra kérlek, hogy a belső csend gyakorlatokból igyekezz mindig így visszatérni majd, hogy közben emlékezteted magad, hogy a tested az egy hordozó eszköz. Jó? Egy hordozó eszköz. Nem tudom jobban kifejezni. És ez a hordozó eszköz arra van, hogy téged szolgáljon. Azt a tanút, aki ebbe most visszatért a meditáció után. Jó? Így fogja megtanulni és elfogadni majd, akármilyen hihetetlen, de elfogadja majd az elméd is ezt a dolgot. És amikor az elméd eljut oda, hogy elfogadja, hogy ő egy hordozó, és ennek a hordozónak ő a vezérlő egysége, mert ez a feladata az elmének, akkor majd nem akar már agyalni. Nem akar ellened szövetkezni, mármint a hordozott tulajdonos ellen szövetkezni. Jó, mert amíg ilyen negatív gondolatokat futtat, addig hát éppen ellened szövetkezik. És azokat a sémákat használja föl hozzá, amit mások ültettek be az agyadba. Jó, így kéne fölfogni az életet, és azért mondtam, hogy a tudatos embernek ezek a halál meditációk egyfajta megérkezés, mert teljesen tisztán meg tudja ezeket a minőségeket tapasztalni benne. Jó, és azt sokszor megtapasztalod, és újra emlékezteted az elmédet is, mikor visszatérsz a testedbe, és tudatosítod azt, hogy ő a hordozó. És a hordozónak az elme a vezéregység, a vezérlő pult, a vezérlőtorony, az irányító torony. Nem tudom, repülőgép hordozót láttatok már? Ilyen nagy tepsi hajók, és van egy torony rajta. Na, ott van a vezérlés. Ott az az agyad. Onnan el lehet látni messzire, az a harmadik szemed. A lelked az a motorja, ami hajtja. És a tested pedig maga a hajó test. Egy kicsit így kezeld. Az ego az a hordozó. Jó? És most, mint hordozó, engedelmeskedik és szolgál téged. Az igazi szellemi lényt, a tanút. Mert a szellemi lény az végig, még ha ezt nem is tudatosítottad soha, végig ugyanúgy csak tanul, szemlélő, nagy, végtelen szeretettel. Jó? Elfogadással, elengedéssel csak szemléd végig. Most már lebukott, most már tudod az egódban is, mert megtapasztaltad, hogy mit él meg a szellemed. Félsz még a haláltól? Ki az, aki még fél egy picit? Wow, nagyon jó. Szeretnék egy-két gyakorlati dolgot mondani akkor a halálról. Jó? Most visszatérünk az egóba, és most megint egy kicsit az egó felől közelítünk. Olyan információkat megosztva, amik arra szolgálnak, hogy az egód még kevésbé féljen a haláltól. Nagyon sok mindent nem akarunk elmondani, meg nagyon sok olyan részletbe menni, ami vitatott vagy nem tiszta. Azokat a dolgokat mondjuk el mindig, ami tiszta. Először is maga a halál az egyrészt egy biológiai fogalom abból a szempontból, hogy a tested működése megáll. A testről tudnod kell, hogy annak egyes összetevői akár a halálod után is képesek lennének tovább működni. Sőt, külön-külön szinte minden összetevője képes erre. Az emberi test gyakorlatilag olyan alkatrészekből van összeállítva, amik test nélkül is képesek önállóan működni. Nem tudom, tudtad, hogy a szívedet mondjuk kivennék, halál után is megfelelő közegben még megy tovább. De ugyanígy vannak a vesék, ugyanígy van nagyon sok más szervünk, ezért lehetséges például a transzplantáció is, úgy, hogy mondjuk 4 órán belül bekerül egy másik testbe. Jó, tehát vannak ilyen nagyon érdekes dolgok, gyakorlatok, és egyébként, hogyha ilyen esettel találkoztok, nyugodtan el lehet ezt is a gyógyászat részéről fogadni, nem félni kell ettől. Ez ugyanolyan dolog, mint amikor az autódnál összetörik egyik oldalon az ajtó, akkor kicseréled egy másikra. Kész. Jó, tehát nem félni kell ezektől a jelenségektől sem.
Ezek természetes dolgok, és kompatibilisek. Ez benne a jó. Jó, persze nem Trabant ajtót raksz a Mercedesre, meg fordítva, de értelemszerűen a vércsoportok szerint, meg sok más faktor szerint ezt az orvosok értik, minden további nélkül lehet az emberi szerveket újra felhasználni vagy cserélni. Tehát ennek van joga, oka, van jogosultsága, mindenféle spirituális retorzió nélkül, mert hogy vannak, akik ugye azt tanítják, hogy nem szabad ilyeneket elfogadni, meg akár még vért se. Hidd el, hogy minden szépen utána megtanul veled rezegni, téged szolgálni. Jó? Tehát így kell ezt tudni kezelni, és nem félni ettől se. Azért értem ki, ismétlem róla erre, mert sok spirituális iskolában ennek az ellenkezőjét tanítják, de aki tényleg tudatos és tudja, hogy nem a testünk vagyunk, azt tudja, hogy ettől nem kell félni. Jó? Másik dolog, amikor a halál beáll, az egy olyan folyamat, amely elindít több olyan nem látható tartományban zajló folyamatot is, amit az ego nem érzékel. Ez maga a szellemnek az a protokollja, hogy így mondjam, amit egy halál eset után megél. Eleve. Nagyon érdekes dolog, hogy a szellem, amikor meghalni készül, akkor tehát a testet elengedni és annak az életciklusát lezárni készül, akkor benn van a testben. Olyankor mindig benn van a testben. Amikor olyan esemény történne, vagy baleset, vagy bármi, amiben egyébként belehalnál, ő viszont azt mondja, hogy még nincs itt az ideje, hogy a test elmenjen, akkor viszont előtte kilép a testedből. És kintről őrzi, vigyázza. Nagyon érdekes dolog. És akkor ilyenkor olyan eseteket is túl lehet élni, amiben illene belehalni. Ez komoly, amit mondok. És nincs bent olyankor a szellem a testbe, mert vigyáz rá. És az így túlélő ember adott esetben következmények nélkül olyan baleseteket túl tud élni, amiben illet volna meghalni, úgymond. Nekem volt pár ilyen esetem, úgyhogy tudom, hogy miről beszélek, és sokan beszámoltak ilyen esetekről. Viszont amikor ideje van a halálnak, ideje van a távozásnak, olyankor bent van a szellem a testbe. A szellem egy gyönyörű fénylény, gyönyörű fényteste van, és ezek a részecskék, amik a fénylés, úgymond magát a fénygerjesztést okozzák, azok egyébként nem polarizált, hanem semleges részecskék. Rengeteg ilyen részecske van, ezeket tudatrészecskéknek hívják. És azért fénylenek, mert van bennük információ. Van bennük egy folyamatos kommunikáció az egységgel, a mindenséggel, ha úgy tetszik az akasával, vagy a kollektív tudattal. Ezen a szinten az univerzum összezár. Az univerzum állandó kapcsolatot tart fönn. Mindenféle részecske csak azért felel, és száguldozik keresztül, kasul az univerzumon, hogy mindig mindenről tájékoztatást adjon, és mindig mindent ő maga lásson. Most is találtak valami új részecskét, ami a fénysebesség, nem tudom, 7-szeresével, vagy milyen sebessége száguldozott. Épp a múlt héten jelentették be, már elfelejtettem, hogy minek nevezték el a tudósok, de szóval folyamatosan ismernek fel, sőt, tudunk olyan részecskékről, ami a fénysebesség szorozva 10^49 sebességgel röpködnek. Tehát el tudod képzelni, hogy milyen sebesség? Nem tudod elképzelni, én se. De nem is lényeges. Körülbelül ez úgy néz ki, hogy mire te valamit végig gondoltál, hogy mit szeretnéd csinálni, addigra már vissza is ért az univerzumból, és elárulta mindenkinek, hogy mire készülsz. És hogyha az univerzum úgy dönt, hogy jó van, menj át, ha azt csinálja, érted, akkor meg tudod csinálni. Ha nem, akkor már a végére jutsz a gondolatnak már legyintezés, hogy ez nem is érdekes, az hülyeség. Jó, tehát így működik az ember. Így működik az ego. Hidd el, hogy az egóddal nem történik semmi, amit a szellemed ne engedélyezne. Nem történik vele semmi olyan, nem tud olyat csinálni, amit az univerzum ne fogadna el, amiben ne egyezne meg a szellemeddel. Jó, ezt így fogadna. Tehát még egy szál darab hajad, még a szőrödből, szoktam mondani, még a szakállamból esik le egy se, hogy ezt az univerzum ne fogadta volna el, vagy a szellemem ne egyezett volna bele. Ilyen szinten vagy vigyázva, őrizve, gondozva, gondoskodva. Jó, az univerzum nem az ellensége. Még az egódnak sem az ellensége. Jó? Ezt így kell tudni. Persze az egóddal belemehetsz sok hülyeségbe,
de nem az a cél. Ti meg már elég tudatosak is vagytok, hogy ne ebbe essetek ilyen dolgokba. Tehát még egyszer, mikor eljött az idő, a szellem benn van a testben, és nagyon szépen búcsúzik el a testtől, szeretetben. És mivel még azért az agy is működik jó darabig és érzékel, az ego is tud érzékelni. Jó pár percig, akár még órákig is, vagy akár például egy kómába, mondjuk az nem pont halál eset, de hasonló egy picit, ott is érzékel az ego is. A kóma alatt például nincs mindig bent a testben a szellem, sőt az esetek nagy részén nincs bent. Van olyan is, aki évtizedekig kómában van, és a szellem már nem megy vissza. És csak akkor jön vissza, mondjuk van egy szellem, amik azt mondja, nekem még jó lesz ez a test, és akkor hirtelen visszajön a kómából. És akkor amnézia jön, talán hallottatok erről a jelenségről, nem emlékszik, hogy kicsoda, micsoda. Hát persze. Mert egy olyan szellem foglalta a helyet, amelyik nem azt az életet élte addig, de valamiért jó lesz, tehát valamiért visszajön, és akkor él egy másik életet, vagy tapasztal valamit. Ilyenkor a szellemünk esetleg egy másik testben már megtestesül? Az is lehet, persze. És még egy, hogyha több helyen, tehát egy időben, a térben több helyen testben vagyunk a szellemünk által, a szellem részecskéink által, hogy azok a testek tudnak egymással találkozni? Esetleg? Persze. És azt mi azt érzékeljük, vagy csak akkor, ha Persze. Készen van az ego, igen. Ha az ego kész rá, és nem borul be rá, akkor még tudatosítja is. Azért a szellem vigyáz arra, hogy túl sok dolgot nem mutat azért az egónak, nehogy beboruljon, nehogy a pszichiátriára jusson. Így is előfordul, hogy egy-egy ego kierőlteti az érzékelést, és akkor meg beborul utána mentálisan vagy lelkileg, mert olyan dolgot lát vagy tapasztal, amit lehet, hogy mindig érzed, de nem tudja az elmével azt elhordozni, mert még az elméjével azonosul, és nem a csendjével. Ezért nagyon fontos a csend. Akik ezt a csendet, meg a halálélményeket megélik, azoknak azért a harmadik szeme meg fog nyílni. Szépen a maga ütemében nektek is meg fog nyílni, hát itt voltatok a harmadik szemesen is. És ha ezeket a gyakorlatokat csináljátok, élitek a csendet, ez működni fog. De az a jó, ha mindent a maga ütemében él meg az egód, nem hirtelen. Mondtuk, hogy nem furtuk meg az agyatokat, tehát ilyen agyafúrás nem történik, mert nem az a cél, hogy azonnal megvilágos. Nem is az, hogy ettől még megvilágosodhatsz azonnal. De a megvilágosodás és az, hogy van egy belső látásod és mindent látsz, az két külön dolog. A megvilágosodás azt jelenti, a megvilágosodás egész egyszerűen semmi más, mint az, hogy bennem csend van, és abból nem tudnak kimozdítani. Nem tud már az ego, a külvilág, más emberek kibillenteni. Még a saját elmém se. Fog az próbálkozni, de már nem billent ki. Jó, ez a megvilágosodottság. Ez a csendes ember, a bölcs ember az erényeket éli utána. Jó, tehát ez a cél, hogy ebbe éljen mindenki. Megvilágosodottak legyünk. Az egy következmény, hogy elindul, és a megvilágosodottság állapotában a belső látás és érzékelés kifejlődik. Jó, az már egy természetes folyamat, ami ezzel jár. De azért ez két külön dolog. A belső látás, ahogy kifejlődik az érzékelés, az szépen olyan ütemben fog történni, ahogy te rászánod magad. Ahogy te bemered fogadni. Ahogy a tested, a lelked és az elméd is erre energetikailag is fölkészül. Amikor már lesz benned annyira stabilitás, hogy bármilyen hír alattán nem pánikolni kezdesz, hanem csak érzékelni, szemlélni, nyugodt tudsz maradni. Egyensúlyba tudsz maradni. Akkor ez megtörténik magától. Tehát nem kell erőltetni szerencsére. És ilyenkor, ha így működik, az a magad ütemében történik, bármit is érzékelsz, megmarad a békesség. Jó? Ezért nem fúrjuk az agyakat. Régen más volt a fölfogás, most inkább ezt csináljuk, így egészségesebb is egyébként. Tehát része tudsz maradni a társadalomnak. Nem egy hirtelen átmenet történik, hanem fokozatos átmenet, és így fokozatosan a figyelmedet a külvilágról, a belső folyamatokra irányítva és érzékelésre stabilan tudsz életvitelt, életmódot, tevékenységet, szemléletmódot és így tovább változtatni. Ez így stabil, és akkor nem a pszichiátrián kell folytatni. Jó? Tehát ez nem véletlenül van így. A halál is egy ilyen dolog egyébként, mert aki ezt a tudatosságot éli, annak az egy egyszerű folyamat lesz, nem pedig egy ilyen sokszerű valami. Vannak szellemek, akik erre nem tudatosak. Így, ahogy mondom, tehát nem sikerült együttműködniük korábban az egókkal. Nem sikerült tudatosságra vezetniük finoman, szeliden az egót.
Mint ahogy én itt szeliden mindent elmondok, és nem kisostorral a kezemben, meg szídva a csapatot, hanem szeliden, ugyanígy működik a szellem is. Elmondja, megmutatja, érzékelteti finoman, de aztán rád hagyja, hogy mi lesz. Jó? Tehát én nem az a szigorú mesterféle vagyok, aki aztán jól kioszt, meg türelmetlen, meg időt ad, meg fenyeget, meg mindenfélével ijesztget, mert nem így működik. Az igazság, a valóság, inkább így van, a valóság az, hogy a szellem végtelenül türelmes, szelíd, szeretetteljes. És megvárja, hogy az egód milyen ütemben képes mire. És lehet, hogy még 10 évig itt toporogsz, de lehet, hogy 10 életen át fogsz itt toporogni. Az is lehet, hogy holnap hazamész, és már megvilágosodott vagy, és éled. Hát remélem, így vagytok egyre többen. Igazából az a lényeg, hogy a szellem nagyon szeliden vezetné rá az egódat, és nem csak ezt, hanem az előzőket, meg a következőket is, ha kell, hogy hogyan él, hogyan add át magad, hogyan fogadd el a szellem vezetését, hogyan szolgáld azt az egóddal, és hogyha ezt az egó engedelmesen, szeliden megcsinálja, akkor az egó is szelíd lesz. És közben ez a szelídségben a legnagyobb csoda, hogy ott az erő, ami minden akadályon átvisz. Harc és küzdelem nélkül. Jó, figyeld meg, harcolnak egymással a csillagok? Szépen nyugodtan menn mindegyik a maga útján. Szeretik egymást, nyugalom van. Iszony gyorsaságok, meg nagyon nagy gyorsaságok vannak a világűrbe, de nem is érzékeled. Mert a maga helyén mindegyik ma teljesen magától úgy át tudja magát adni az univerzum szabályainak, ahogy illik. Most gondold el, ha valamelyik elkezdene hiszti, én többet akarok, én közelebb akarok menni a napocskához, vagy akármi. Hogy megborulna az összes többi? Egység van. Na most az egód is ennek az egységnek a része, a szellemed meg tudatosan a része. És ezért nem kell neki semmin feszengnie, harcolnia, küzdenie, nem kell fenyegetni, nem kell megijesztgetni, nem kell határidőket szabni, csak elmondjuk, hogy figyelj, csináld így. És amikor megvalósul az életedbe a csend, elmerülsz benne, akkor minden úgy belassul. Ez az első tapasztalatod. És hiába vagy belassulva, mégis minden a helyére kerül. Egy csomó dolog kiesik az életedből, egy csomó ismerettség is, mert fölösleges volt. Nem a dharmárat, csak az egódat és a karmáidat szolgálták. És amikor ezek is így kimerülnek az életedből, úgy eltűnnek, akkor először megérsz, hogy Úristen, mi lesz most? Hát semmi. Lesz időd, lesz nyugalmad. Meg tudsz mindent úgy csinálni, hogy közben élvezed, megadod a módját. Nem kell rohanni többen. Jó, tehát az élet az... És közben meg siet tovább az élet, érted? Tehát ugyanolyan gyorsan halad tovább, de benned nem az a... Tehát itt ülsz a föld golyóbison, nézed a csillagot, és nem tudatosul benned, hogy hány 100 000 kilométer per szekundummal forog közben, meg suhan tovább a föld, meg ráadásul még így pörög is, meg egyebek. Nem tudom, tudjátok, hogy ilyeneket mozog? Tehát piszok gyorsan, így röpköd, így... Akkor megy, akkor meg így is megy, meg úgy is megy. Miért nem jutott még eszedbe leesni róla? Hát ilyen sebesség mellett lerepülnél a körhintáról is, érted? Miért nem jutott még eszedbe leesni róla? Elrepülni valahova? Messze. Érted? Miért? Mert így van egységben minden. És igazából, ahogy itt ücsöröksz, azt mondod, hogy milyen szép, nyugodt minden. Igaz? Kifeküdtél már valaha a csillagok alá? Szereted nézni? És látod, ahogy mennek? Tehát, hogy az egész égbolt így elmegy fölötted? Ki az, aki már látta? Nagyszerű. És nyugodt ez, vagy rohanás? Mi? Rohanás? Rohanás? De te meg sem mozdultál közben. Mi az, hogy rohanás? Érted? Mikor veszed észre a változásokat? Mikor veszed észre, hogy minden egy folyamat? Amikor lelassulsz. Érted? Amikor megadod a módját. Nem amikor rohansz. Na így működik a szellem is. És amikor megtörténik, hogy úgy dönt, hogy elmegyünk, hogy letesszük a testet, akkor ezt hálával, szeretettel éli végig, mint ahogy te is most megélted a meditációba, és akkor nagyon szépen ezekkel a fényszálakkal a korona csakrádon kilép. Tehát elindul fölfele. Vagy ha fekszel, akkor is a fejed bubján elindul. És ez egyébként a haldoklónak, ez egy ilyen megkönnyebbülés érzet. Tehát jó érzés. Fizikailag is jó érzés, és ott már megnyugszik a halott. Jó? Lehet, hogy előtte még szenvedett, meg fájt, de ott megnyugszik. Jó? Ezért találták ki a lefejezést egyébként
és ezért találták ki az akasztást, hogy ne tudjon a fejtetődön keresztül távozni a szellemed. Ez egy nagyon-nagyon tudatos... Én voltam egyik előző életemben hóhér, tehát ezt így tudatosan el tudom mondani. De gyógyítást is végeztem, mert volt alkalmam így boncolni elég sok embert, és megtanulni, és nagyon jó gyógyító is voltam egy életen belül. Tehát nem baj, mindenek megvan a előnye, hátránya. Én már nem ítélem meg magam, de hát az vesse az első követ, aki nem végzett ki embereket. Ami a lényeg, hogy ezt nagyon tudatosan rakták annak idején össze. Tudniillik, nagyon jól tudták azt is, hogyha valaki nem tud a korona csakrán keresztül távozni, akkor vissza fog születni, rendezni azokat a karmákat, amit abban az életben otthagyott. És aki arra ítéltetett, hogy kivégezve legyen, az tudatlan volt. És nem végezte el a küldetését. Még ha nagy forradalmár volt, akkor se. Érted? Még ha nagy feltaláló, akkor se. Mert az volt a hibája, hogy nem tudta tudatosan átadni az emberiségnek azt, amit fölismert. Hanem azt küzdelemmel, harccal tette, nem pedig szemlélődve. Ha én most inkvizitor módján kínoználok, hogy elismered azt, amit a Miron mond, és az lesz az életed, ezt úgy hívták, hogy inkvizíció, akkor azzal lehet, hogy elérném, hogy te, igen, a Miron tanai, de onnantól kezdve úgyse fogod csinálni, mert csak azért se. Érted? És akkor nagyon sokan aztán így jártak, a hittérítők közt is, hát a legnagyobb háborús terroristák egyébként a hittérítők voltak mindig, ne felejtsd el, még a reformáció idején is nem véletlenül volt ilyen nagy háborúk, ugye a vallásháborúk, amilyenek. Hát eleve, aki vallásháborúba ment, az nekem nem mondta, hogy hiteles volt. Kezdve Calvinnal, aki aztán komoly, nyugati világ legnagyobb terroristája volt. Nem terroristája, hanem diktátora. A mai napig történelmet, aki tanult, azt azért tudja, hogy ő mit művelt. Tehát ahhoz képest az arab világban a bizonyos ilyen büntetési rendszer, a saria, hát az ahhoz képest, amit Calvin művelt, nagyon szelíd ma is. Jó? Tehát voltak ilyen dolgok a történelemben, szóval ez nem hitelesség. Nekem mind a két nagyapám református lelkész volt, aztán amikor elolvastam a Calvin összest, akkor ugye elgondolkodtam, hogy hoppá. De ők nem véletlenül készítettek föl arra, hogy nem feltétlenül ebbe kell hinni, hanem a szívednek kell, az intuíciódnak hinni, azt kell követni, és az meg a szeretetre fog tanítani, nem pedig a diktátorságra. Na most a szellemed így végzi ezt el végig, és amikor távozik, azt ebbe a szeretetben éli meg. Eszembe jutott, hogy még hadd tegyem fel ezt a kérdést. Mondtad, hogy aki tudatosan él, a szenvedés nélkül hal meg. És akkor Jézus a kereszt halállal... Szeretjük ezt a kérdést. Hát vidáman szerintem ő is közben egy fütyürészett, és izé meg énekelt a többiekkel, mint a Brian életével. Láttad? Ez egy nagy kérdés. Hát nézd meg, Jézus korabeli iratokban még nem hal meg a kereszten, hanem távozik Indiába. Tehát elolvasod a Nag Hammadi iratokat, tehát a holttengeri tekercseket, akkor az egy egész, és ott még Júdás is írt evangéliumot. Gondolod, hogy miután elárulja Jézust, utána fölakasztja magát, akkor még neki áll evangéliumot írni? És a Jézus után 70-ben keletkezett leletek irataiban ez szerepel, nem pedig a kereszthalál. Nem tudom, tudod-e? Sőt, az szerepel, hogy Jézusnak a felesége és a fiai, meg a baráti köre, illetve az édesanyja is elmennek Dél-Franciaországba. Nem? Most akkor miről beszélünk? Jó, mindegy, én erről nem akarok vitát nyitni, azt szoktam mondani, és nem fennhéjazásból, hanem azt tanácsból, hogy csendesedj le annyira, tanulj meg egy kicsit így a kollektív tudatra rácsatlakozni, akasázni, és nyugodtan hozd le az információ. És tudom, hogy ezek olyan kijelentések, neki mentem a katolicizmusnak, és a pápa bácsik most nem szeretnek, de én erre úgy vagyok, hogy ők is tudták. Azért írták félre. De ebben egyébként ilyen hittani vitákban nem szeretek belemenni, mert nem akarok vitázni. Én így látom, én így érzékelem, én így tudom. Azt megosztom szívesen, ha kérdezik, de inkább azt tanácsolom, vizsgáld meg ezt is.
Jó? Ki az, akinek az intuíciója ugyanezt mondja, a kezeket fel. És már éreznek egy csomó. Ezt sokan tudják, csak nem beszélnek róla. A vigilkómánál mi a helyzet? Vigilkómánál. A mindenféle kómánál, sőt a kataton állapotban is a szellem az távozik. Kataton. Ez, amit te mondasz. Jó, tehát ezeknél is a szellem nincs jelen. Egy kataton állapotnál tudjuk, hogy nem is jön vissza. Hogy nem is jön vissza. Ajánlom figyelmetekbe a... hirtelen akartam mondani. Na, így vagyok a filmcímekkel, látjátok? Meg a színészekkel. Igen, amikor az ő az pszichiátriai intézetben. Egy banántes héjas lesz, és másik bolygóról jött. Na mindegy, majd eszembe jut a címe a filmnek, akkor mondom, van erről egy nagyon jó film. Csak én a címeket elfelejtem én. Hát nem az a Pax bolygó. Ja, az az a Papex. Pépex. Pax nevű. Capex, bocsánat. K-Pax, igen, Capex. Ez volt a film címe, Capex. Köszönöm szépen. Az egy nagyon jó film, az pont erről szól, egy ilyen eseteket dolgozni. Tehát, hogy egy... Na, mindegy, nem megyek benne, nem mesélem. Nézzétek meg, tehát, hogy a szellemek, a szellemvilágból mennyire csak eszköznek használják a testet. Ugye ez ugyanaz, mint a szellemcseréről már beszélgettünk, és ilyen dolgokról. Ennyi, jó? Tehát ilyen történik egyébként. Vissza lehet egyébként a kómásokat hozni, ha a szellem kész visszajönni. Csak mondjuk volt egy sérülés, és megvárja, hogy az a sérülés, az rendbe jöjjön. És akkor idővel, ahogy a sérülés rendbe jön, akkor azt, ha akarja a szellem visszajön és él tovább, tehát visszajön a kómából, ennek megvan a módja, hogy kell visszahozni kómásokat, tehát egy pillanat alatt vissza lehet őket hozni. Ha pedig nem akar visszajönni a szellem, akkor be lehet hívni mást. Tehát vannak ilyen gyógyító módszerek egyébként. Mondjuk ez felelősség persze, de léteznek ezek. Egy ilyen kómás állapotból, amikor a tudomásomra jutott egy ismerősömnek a kómás állapota, akire azt mondták, hogy egy héten belül el fog menni, hogy daganatai voltak, és nem lehetett megoperálni. Akkor én beírtam egy tétás csoportba, ahol nagyon sokan, sok százan elkezdtek ezért dolgozni, és kb. Egy hónap múlva kijött a kórházba. Meg is lehet gyógyítani 4 percet. Hogy ilyenkor, ha mondjuk ez nem történik meg, akkor mi történik? Tehát Akkor elment volna, kész. Ennyi volt. Jó, tehát van sok olyan gyógyászati módszer, amivel csodákat lehet tenni. Pláne, ha sokan egyszerre összefognak. Csodákat. Csodákat. Jó, ezek... Itt a szellem dönt mindig. Tudod, hogy ezt az ego tudja még használni. És ha egy ego megkapja ezt a kegyelmet, hogy vissza tud jönni egy komoly betegség után, akár gyógyíthatlannak titulált betegség után, az egy nagy ajándék, mert azok az ember azért nagyon el fog gondolkodni, hogy miért érdemelte meg, hogy tovább éljem. Én láttam nagyon sok olyan embert, akinek teljesen céltalan volt az élete, megrekedt élete volt, jött egy ilyen trauma, visszajött, csoda, és a legnagyobb csoda az volt, hogy ő ezt fölismerte, hogy hoppá, ő ér ennyit, hogy ilyen csoda érje. Előtte soha nem hitt benne, hogy ő ér valamit is egyáltalán. És ez elég volt, hogy megváltoztassa. Szóval az, hogy mi miért történik, sokszor az ego számára, azt a szellem szervezi, a szellem tudja, az ego meg nem, de mindenképpen változást generál az életében az ilyen embereknek ez. Úgyhogy ezt el kell fogadni. Na szóval azt akartam mondani, amikor kész elmenni a szellem, itt van, leteszi a testet, már nem kell senkinek, nem talált rá vevőt, akkor egész egyszerűen egy szép nagy kilégzéssel távozik. És amikor kilép a korona csakrán keresztül, ezt a tudatosságot szoktuk egyébként a testelhagyáshoz is tanítani, mert egyben megint csak ezt tanulod meg közben. Amikor kilép a szellem, onnan már kívülről szemléli, hogy mi történik. Ezt nagyon sokan megélik a klinikai halál állapotában, illetve az úgynevezett halál közeli élmények állapotában. Azt azért hangsúlyozni kell, hogy a halál közeli élményt élő emberek egy része igazából nem volt halál közelben. Mert a szellem kilépett tudatosan, és ő ilyenkor azt mondja, hogy kívülről nézte végig az egészet. Tehát nagyon sok halál közeli élménynél így számolnak be.
és mondjuk összeesik a szervezet, a test ilyenkor eszméletlen, de az még nem halál. Tehát nagyon sok eszméletlen állapotra is rátukmálják, rátitulálják a testen kívüli élmény miatt, hogy ez halál közeli élmény, de nem az volt. Ami viszont igaz mindegyik esetre, hogy a halál közeli vagy testen kívüli élményeket ilyen módon spontán megélő emberek élete, szemléletmódja, világnézete megváltozik, hiszen akaratlanul is, de tudatosította, hogy ő nem a teste, hogy ő nem a gondolatai és nem az érzései. Mint ahogy most ti megéltétek ezt, meg amire egyébként is a belső csend mindig szolgál. Az ilyen ember pedig megváltozik előbb-utóbb. Őket hívjuk úgy, hogy halál közeli élményt megélt emberek, vagy HKE, meg mindenféle egyéb módon rövidítik őket. Nagyon sok pszichológus kutatja, ahol a legjobban ismerik és osztályozták, kutatták ezeket az eseményeket, az egyébként Oroszország. Ott ennek nagyon nagy szakirodalma van, és nagyon nagy tudatossága is. Tehát egy átlag orosz embert előveszel, az mind tudja, amiről most beszélgetünk itt. Tehát ott azért egy kicsit a tudatosságban máshol járnak. Háború ide vagy oda, vagy Putyin ide vagy oda. Amit érdemes tehát azért tudni, hogy a szellem megkezdi a fölkészülést ennek az életnek és ciklusainak a lezárására. A tudatos szellemek, ha van rá szükség, akkor azért meglátogatják a barátokat, elhunytakat, meglátogatják a mestert, meglátogatják a tanítványaikat, meglátogatják akiket szerettek. Ha van üzenet, azt átadják, és utána megvárják a temetést. Azt általában 45 nap után elmennek a szellemek. Ezért illik 45 napon belül temetni. A hinduk például 1,5 órán belül eltemetnek. Tehát ha minden összeáll, meg olyan a helyzet, akkor 1,5 óra múlva eltemetik, illetve hamvasztják a halottat. A védikus orvosokban meg lehet bízni, tehát nekik nem kell 4 nap, hogy megállapítsák, hogy tuti-e vagy nem, meg csengettyű, meg hasonlók. Tehát olyankor ők ezt jól meg tudják állapítani, nagyon komoly technikája van ennek egyébként a védikus orvoslásban. És amikor távozik valaki, akkor a tudatos társadalomban az a feladat, hogy a család összejön. Ma már egyébként ez a 1,5 óra alatt elhamvasszuk, már nincsen Indiában sem, mert be kell várni a családot szerte a nagyvilágból. Szóval megjön a család, akkor ott az a feladat, hogy a család tudatosan engedje el az elhunytat. A temetés, mint ilyen, az nem az elhunytnak szól, nem az ő szellemének. Mert azt tudjuk, hogy ő köszi szépen jól van. Tehát ha kiraknánk a fák alá, úgyis jól érezné magát. Az, hogy a testét megeszik a vadak, meg a rovarok, meg egyebek, meg a bennünk élősködő mindenféle dolog fölfel belülről kifele, az egy természetes folyamat, ez is egy külön tudomány, most nem akarok belemenni, egy külön tudományág van már erre. Ami a lényeg, hogy nem az emésztelés bont le minket, ami a külvilágban van, hanem ami bennünk van. Tehát a kórokozóink, a saját kórokozóink bontanak le. Ha nincs benned kórokozó, mert olyan ügyesen táplálkoztál, akkor viszont mumia leszel. Tehát akkor meg ki lehet majd állítani 300-400-500 évig, és csodádra járnának. Illetve hát a tested csodájára. Lehet, hogy a következő egód is elmegy, és már újra szép ember voltam. Ja, de jó élet is volt az. Nem ettünk csak füveket? Meg teát. Mert azok ezért élnek így, még vizet se isznak. Csak forralt vizet, és abban is teákkal. Ami a lényeg, hogy a szellemed itt most az egódat onnantól kezdve már anyagként tekinti, aminek agy feladata van visszatérni az anyaföld körforgásába. Elengedte. Én mégis azért azt szoktam mondani, hogy nyugodtan nézd meg majd a rokonokat, ki mit mond rád, ki mit mond, ki sír azon a temetésen, ki újjong, ki már a tenyerét dörzseli, mennyit is fog ő örökölni, és így tovább, és így tovább. Tehát egy komoly tanulság, és megkönnyíti a távozást egyébként. Tehát mindjárt nem fogsz sírni a többiek után, mikor látod, hogy ők hogy állnak hozzád, miután távoztak. Ugyanakkor két oldala van ennek, mert azok, akik megértik az üzenetedet, most figyelj, azok igazából akkor fogják majd megérteni, ha már elmész. Most magam ellen is beszélek, tudom.
Tehát az, hogy én most mit tanítottam, azt mondja, akkor értek meg igazán, ha elmentem. Ez így van, így szokott működni. Még nem mondom el, hogy miért. Hogy mondjam el? Azért, mert az egómat is látjátok. És az egómtól sokan nem tudtak elvonatkoztatni. Pedig az üzenetem az nem az egómé. Érted? Az egóm az csak egy hordozó, érted? Ami itt belebeszél a mikrofonba. De nem én vagyok az üzenet, hanem a szellemem. Értitek ezt? Ezért azt tanácsom, hogy vonatkoztassatok el az egómtól. Tudod, az is lehet pöttyös, szőrös, akármilyen. Tehát az üzenet, az egóm az két külön dolog. És minden mester üzenete más, mint az egója. Az igazi mester, a valós mester, az átlényegül, amikor tanít. Csak csatornázik, közvetít. Nem az egójából nyomja. Az, aki meg az egóból nyomja, azt meg hagydott, az nem igazi mester. Jó? Na ezért van ez, hogy általában akkor értjük meg egy ember üzenetét, nagyságát, minőségét, amikor elmegy. Mert amikor elmegy, akkor esik le sokszor az üzenete, mert akkor már az egójával nem azonosítod az üzenetét. Jó? Ez egy ilyen kicsit tragikus, vagy tragikomikus helyzet, mert nagyon-nagyon sok ember kíváncsi egy író, egy mester, tanító egójára. És egy egóban mindig van mit csalódni. Mindig. Higgyétek el. Én is ugyanolyan büdöset tudok szarni. Érted? Ugyanúgy korog a gyomrom, ha éhes vagyok. Ugyanúgy fogat kell mosnom, meg ilyenek. Hajat, mert csimbókos lesz, ha nem mosom. Érted? Tehát mindenki egójában lehet, érted, csalódni. És ezzel nincs semmi baj, ez így működik. De nem az egód vagy. Érted? És egy tudatlan embernek ezt hiába mondod el, nem fogja megérteni. Hanem csalódik a mesterbe. Ezt szokták. Na, hány mesterbe csalódtál már te is? Volt ilyen mester? Ajaj. Még a legnagyobb mesterekbe is lehet csalódni. A tudatlan ember még a legnagyobb, legtisztább mesterekbe és tanításokba is az ego miatt tud csalódni. Jó? Tehát ezért van ez így. És figyeld meg a családodba eltávozott nagyszülők, amíg élt lehet, meg se becsülted. Bezzeg utána már tudtad, hogy mi volt az üzenete. Volt már ilyen élményed? Akkor az azt jelenti, hogy jól megbecsülted életük során. De azért a többség nem így működik. Biztos megfigyeltétek meg. Jó, tehát ezt ezért mondtam, hogy sajnos van egy ilyen jelenség. Tehát ahogy mondom, a temetés, a búcsúztatás, és ennek a szakralitása azért alakult ki, hogy nem a szellemet kell az elhunytat támogatni ebbe. Mert hidd el, neki már nem kell misét tartani. Érted? Ez csak a kereszténységben van. És óriási tragédia. Mert a kereszténység azt tanítja, hogy a halálod után sem a szellemi lényed megy tovább, hanem mintha az egód lenne. Mintha az egód részeként menne valami tovább, és vagy a pokolba megy, mert rossz fiú volt, vagy a mennybe megy, mert jó fiú volt. Esetleg a purgatóriumba ott megpörgetik párszor, azt eldöntik, hogy lehet, hogy mégis megy a mennybe. Vagy mégiscsak maradjon még a purgatóriumba. Ismerősek ezek a tanítások? Óriási tévtanítások. A szellemvilág nem így működik. Egyetlen egy ilyen vallás van, ez pedig a kereszténység. És ez a manipulációjának a legnagyobb ereje, hogy még a halál után is, hogy mi lesz veled, megmondja. És azt mondja, hogy ez a élet van egyedül, ez a halál van, és akkor innentől kezdve jaj neked. Ja, és van egy Jézus, aki megváltott téged. Tehát neked már mindegy, mit csinálsz, te neked már mennyben van a helyed. Mert ez a másik nagy izé, ami totál ellentmondás az egész egyébként, a végig gondolod, de hát már mindegy. És ebben emberek tudnak hinni. És elakadni életekre. Életekre. És akkor mondja a szellem, Úristen, már megint a pópák. A valóság az, hogy a szellemed az semleges. Ő a szemlélő, a tanú, megélted. Tele van szeretettel. Nincs ott. Akart téged purgatóriumba küldeni? Kit akart esetleg a pokolba? Ki látott ott poklot? Értsd meg, hogy a pokol és a menny az itt van, itt és most. Az életedben, a hitvilágodban, a lelkedben, az asztrális világodban, a töltéseidben, amivel föltöltötted az aurádat. Ha félelmekkel van tele, akkor most élsz a pokolban.
És azért félsz a haláltól. Ha pedig nem ezzel töltötted föl magad, hanem erényekkel, szeretettel, belső csendben, akkor pedig a mennyben élsz már most. Ne legyenek illúzióid. Itt és most dönthetsz emellett vagy amellett. Azt a halál pillanatában azonnal tudni fogod. És a szellem, amikor így jár, akkor ha egy kicsit is tudatos, elbúcsúzik szépen mindenkitől, és átmegy a fénybe. Ezzel, amikor ide eljutsz, akkor már túl vagy az élet mozin, mondjuk így, az életfilmen, ahogy mondani szokták. Az mindjárt a halál folyamataként zajlik még le, akkor még éber az elméd is, meg van, működik, köszöni szépen, majd pedig, amikor ez lement, és átadja teljesen az egót a mulandóságnak a szellem, akkor onnantól kezdve már a saját útját járja, ott az életfilm, amit lehetett, már kioldott. Nem mindent, amit lehetett. Amikor ez megtörténik, akkor szép lassan a szervezet elindul a lebomlás útján, a tested egy ilyen 2-3 év alatt eléggé lebomlik, a csontjaid jó pár ezer, vagy 10-20, akár 100, vagy akár millió év alatt bomlanak majd csak le, attól is függ, hogy milyen környezetbe kerülsz a föld alá. Sokkal hamarabb lebontanak, ha hamvasztást kértél. Az asztrál testet 2-3 ezer év alatt bomlik le, tehát minden indulat, minden félelem, mindenféle vágy, akarat, ami, vagy akár szerelem, ami ott volt benned, és nagyon erős töltésű volt, az megy tovább, az még jó pár ezer év, mire lebomlik. Az alatt visszaszületve, ugye ezeket tegnap beszéltem, hogy még vissza is lett. Az elméd is hamar lebomlik. Nincs gondolkozás tovább. Nincsenek szavak, nincsenek gondolatok. Nem kell. Nem kell már. Hiszen a szellem letette ezt az inkarnációt. Nincs szüksége a műszerre. Nincs szüksége többet megfogalmazni a dolgokat, elég neki megélnie. És a tudatos szellem, az ezt végig tudatosan megélve, átmegy a fénybe. Erről is beszéltünk, úgy emlékszem tegnap. A nem eléggé tudatos ember, illetve az az ember, aki még nem sikerült úgy élnie, hogy a szellemet is a tudatosságban neveli és a tudatosságban vezeti. Tehát az egót még nem sikerült a szellemnek úgymond megszeridítenie, szolgálójává tenni. Azok a szellemek ilyenkor el tudnak akadni időre, egy-egy időre, mert valami olyan traumaként éli a halál, hogy közben épp valamilyen célt még nem tudott megélni, és ez elég szokott lenni, főleg ha a család gyászolja és ad energiát neki, az elég tud maradni, hogy megrekedjen akár évekre, évtizedekre vagy évezredekre egy szellem. Az is erős trauma tud lenni, ha ilyen kollektív karmaként tudják le a halált, hirtelen halált például, fölrobban a vulkán, és jön a cunami, és egyszerre 75 000 embert elvitt például a múlt század elején Messzinába. Ha elmész ma Messzinába, még mindig ott járkálnak és kísértenek a halottak, akik ott azon az éjszakán pillanatok alatt elmentek este. Tehát vannak ilyen úgy hívott csoportkarmák és csoporthalálok, ilyen hirtelen halálok. Ezek a hirtelen halálok sajnos megrekesztenek ilyen szellemeket, de őket is át lehet pillanatok alatt a fénybe segíteni. Amikor először voltam Messzinában, minden hajnali 1:30 jött egy házaspár. Aztán kiderült, akkor volt ez az eset. Jött haza színházba, nagyon szép ruhába. És azon abban a házban laktak, ami ott annak a háznak a helyén volt, ahol én aludtam. És mondom, mit csináltok? Mindig bejöttek a hálószobába, mindig ugyanakkor. És akkor hát ők keresik, hogy hol vannak, meg hol vannak a gyerekek. Tehát, hogy nekik ez egy trauma volt a halál, mert a gyerekeikért ugye felelősséget akartak vállalni, és ezt nem voltak erre készültek. Nem voltak erre készek ezek a szellemek, és akkor szépen leültem velük, megbeszéltem velük, és akkor elmentek. A gyerekeik már oda várták. Képzeld el, bevárták, majdnem 100 év. Tehát ilyen érdekes dolgok vannak. Jó? Tehát amikor egy halott látóval beszélgetsz, ő az ilyen szellemeknek tud segíteni. És egy halott látónak elméletileg, már bocsánat, hogy elvettem a kenyeret, az a feladata, hogy ezeknek a szellemeknek abban segítsen, hogy tovább tudjanak lépni, és tegye ezt meg úgy, hogy amit kell, azt közvetíti a hozzátartozók felé.
Jó, tehát ennyi ez a történet. És ez is egy nagyon komoly szolgálat, amiben nem a hozzátartozót segíti, figyelj, nem a hozzátartozónak dolgozik a halott látó, hanem a szellemnek, amelyik eltávozott. Persze lehet, hogy a hozzátartozó fizeti ki, de az egy dolog. Jó, ezek egy ilyen összefüggés. Hát a Hajni esetében is nem egyszer volt, hogy mondja nekem, hogy majd jön egy szőkenő, az apja már szólt, hogy majd jön egy szőkenő, és akkor közvetíteni kell. Nem jó, hát szólt az apja. Aztán esetleg, amikor jött a szőkenő, hogy az apja volt az, aki elment már, csak azt szólt a Hajninak, hogy küldi hozzá a lányát, hogy le kell tudni egy-két dolgot. Így volt. Ezek először félelmetesek voltak. Ma már megszoktam, hogy ezek nagyon érdekes dolgok. A halott látók szerepe annyira fontos, hogy minden társadalomban vannak halott látók, úgy képzeljétek, minden kultúrában. És mindig is voltak. Tehát valami miatt a spirituális világ nagyon is tudja, hogy kellenek olyan egók, akiknek az a dharmája, hogy ezt érzékeljék és közvetítik. Így egyrészt szívből, szeretetből, tisztaságból, de másrészt is így kisújból úgymond, erre így képesek és tudják gyerekkoruk óta, hogy mit, hogy kell csinálni és mi a dolguk. A szellem, amikor végzett, letudta a temetést, mindenkit tájékoztatott, elmondta, hogy hol van az utolsó csekkfüzet is, és a család mindenki örül, mert megkapta, amit kellett, akkor átmegy a fénybe. Ez egy ünnep a szellem számára, mert ez olyan, mint amikor te elmész aludni. És amikor végre elalszol, akkor ott elengeded azt a napot, amin túl vagy. Onnantól már nem annak a napnak a gondjaival fogsz foglalkozni, vagy nem az pörög benned, nem azok a rezgések maradnak benned, ami arról a napról szól, hanem már a következő nap előtti éjszaka kioldódását éled. Ez olyan, mint a bardó az éjszaka. Mint két inkarnáció közti időszak. Kirezged azokat a rezgéseket, amik az előző élet feladatai, tapasztalásai voltak, és amikor kirezged, az olyan, mint hogy az egység, az univerzum letölteni a adatokat, ugye tegnap ezt így fogalmaztam meg érthetőbben, de közben fontos a szellemnek is, mert az előző életes dolgoktól, szeretetélményektől, tapasztalatoktól is egy kicsit úgy el tud különülni, tehát biztos, ami biztos teljesen semlegessé válik, és közben minden olyan tanulságot, amire szüksége volt, minden olyan tapasztalatot, és minden olyan gyakorlatot, amit megélt, amit rutinná, képességé fejlesztett, illetve készségé, azt áthangolja szépen, fehér fénnyé, áthangolja, ha úgy tetszik, önmagává, illetve az egység részévé, mert így fogja tudni majd használni a következő inkarnációban is. Hiszen a következő inkarnáció teljesen más rezgésű egó lesz, mint a jelen egód rezgése. A jelenlegi egód egészen más rezgésű, mint az előző egód. Lehet, hogy a két egó még utáná is egymást, ha összeresztenénk, de így szépen úgy tudja áthangolni az egészet, és lecsendesíteni, töltésmentessé tenni a szellem ebben az időszakban, hogy közben a következő életre abból már semmit nem kell áthozni. Jó, tehát nem fog semmi olyan rezgés visszamaradni, ami ne lenne tökéletesen csendes, tökéletesen semleges. A bardó ez egy megnyugvás időszaka a szellemnek, egy pihenés, egy öröm, egy találkozásokkal teli, az egységben való fürdés. Olyan, mint amikor este kiengedsz, beülsz a szaunába, aztán meg jakuzzizol is egy jót. Nem véletlenül a víz, ugye? Egyébként jó az a jacuzzi, meg a szauna. Minden este akár, mert az is ugyanezt tölti be az a bizonyos fürdés este, meg a szakrális fürdések sok kultúrában azért fontosak, mert az is szó szoros értelmében a víz földdel le a legjobb. Nem tudom, tudtad-e? A víz földdel le legjobb. Jó, és ezért fontos dolog. Na most ez valami ilyesmi wellnessbe vesz részt ilyenkor a szellemet, hogy így fogalmazzam. Jó? És amikor a következő inkarnációra úgy érzi, hogy fölkészült, vagy eljött az ideje, akkor ő bevállalja a történetet, kiválasztja, hogy melyik családba hova fog leszületni, és megtörténik a fogantatás.
A fogantatás az első találkozása majd újraszületéskor, aztán pedig a 3. hónap vége, amikor a szellem beköltözik abba a kis testbe először, olyankor még nincs mindig benne, de már tudja használni. Gondold el, az a 4-5 méter magas szellemed, az az óriási fénytest. Ilyen pici kis embrióba belefér. Aztán növekedsz, még mindig pici vagy, de még mindig belefér. Aztán most megnőtték 2 méter alatt vagy még mindig, de belefér. Jó, mi? És olyan szeretettel teszi ezt, amikor beköltözik a szellem, hogy az sírni van, hát az olyan megható. És minden alkalommal, amikor így visszaülsz a testedbe, ezt jusson eszedbe, hogy mikor pici voltam, akkor is itt volt, most, hogy ilyen nagy vagyok, most is itt van, és mennyire szeret, hogy itt belefér. Hát akkor épp ideje, hogy az egód is szeresse az egódat, nem? Hogy az egód is tanulja meg elfogadni önmagát. Ha egy ilyen végtelen hatalmú, nagy és tudású, bőségesen nagy tudású lény szereti a testedet, és ha így elfogadja, hogy belebújik, akkor te miért ne tudnád azt szeretni? Ezt, hogy néha gondol végig, kérlek, jó? Még mielőtt meghalsz. Ami a lényeg, tehát, hogy a bardóban a szellem wellnessezik, aztán fölkészül. Az, hogy mi lesz a következő életedben, azt most írod. Az, hogy mi volt az előző életedben, az szerint élsz most is. Mindig magunknak teremtjük. Ajánlom figyelmetekbe a Felhő Atlasz című filmet. Ismerős? Felhő Atlasz. Cloud Atlas, így volt angolul. Ez egy nagyon jó film, és pont erről szól, hogyan függnek össze az életek egymás után. Tehát tessék komolyan venni, hogy nincs olyan, hogy egy élet, meg majd egy következő, vagy csak egy élet. Csak is életek hosszú sora létezik. Egyetlen egy folyamatként. Egyetlen egy folyamatként. És ezen idők közt, amikor ruhát váltasz, amikor átöltözöl, azt hívjuk halálnak. Ennyi. Nincs különbség köztük, mert egyetlen egy folyamat részei. Figyelj, neked melyik napod a legfontosabb? A kedd vagy a csütörtök? Vasárnap? De van-e vasárnap csütörtök nélkül? Vagy csütörtök kedd nélkül? Érted? Nincs a hét meg a 7 napja nélkül. A 7 nap. Jó? Tehát ugyanez a születések ritmusa, ciklusa. Egyik a másik után. Lesz születés, halál után. És közben meg élünk, és élünk, és élünk, teremtünk, tapasztalunk, élvezünk jó esetben. Élvezzük az életet, és nem szenvedjük azt. Ez a tudatosság. És aki így él, annak a halál átöltözés. Átöltözés. Azt mondod, hogy fú, imádom ezt az inget, de most leteszem, mert fölveszem a kedvenc bizsimet. Érted? És van ebben trauma. Hú, imádom ezt a joggingot, de most fölveszem az öltönyt, mert végre megyek a színházba. Ó, de szeretem ezt az öltönyt is. Van benne trauma? Így kéne élni. Jó? Tulajdonképpen, ha tudatos vagy az egód számára, és az egód szemszögéből ugyanaz történik, mint a szellemet szemszögéből. És az az ego, ami megtanulta a szellemnek való szolgálatot és engedelmességet, az nem fél a haláltól. Mert tudja, hogy mi a helye, mi a dolga. És tud békességben és szeretetben távozni. Mert megtanulta, hogy minden nap úgy él, mintha az lenne az utolsó. De ezt komolyan a HF-et fogom kérdezni ám. Jó? Ki fogjuk kérdezni a HF-et. Emlékeztek, mi volt a HF? Mi volt? Játszd el az utolsó napon. Megváltoztatja az életedet. Ha ezt tényleg komolyan veszed, csinálsz naplót is. Magadnak. Leírni az érzéseidet. Leírni azt, hogy mikor előkészültél a napra, milyen döntéseket hoztál, milyen terveket szőttél, mire készültél, és akkor, amikor eljött az a nap, amit végigjátszottad, az utolsó napodat, ezt úgy szoktam mondani, hogy utolsó napjáték,
akkor amikor végigjátszottad az utolsó napodat, akkor milyen érzések, milyen felismerések születtek benned. Próbáld meg ezeket így leírni. Ebből egy olyan napló lesz, hogy ki is tudod adni. Másoknak is óriás tanulságul, már ha van benne valaki itt a csapatban, aki ilyen írói vénájú, magadnak pedig egy akkora tanulás lesz, ami egy életre szól. Jó? Mi még gyerekkorokban játszottunk ilyet. Gondolod, egy gyerekként. Ráadásul én úgy nőttem föl, hogy emlékeztem az előző életeimre. És sajnos nem nagyon lehetett senkivel megbeszélni, mert spontán hülyének voltam nézve. Viszont emlékeztem a halálokra is, meg a fogantatásokra, meg a születésekre. Egy biztos. A fogantatásban, a születésben és a halálban egyedül vagy. Ezekben senki nem tud segíteni. Egyetlen egy másik egó sem. Mert nem az egó élménye. Értitek? Hanem a szellemé. És még egy dolog van, amiben napról napra egyedül vagy. Na mibe? A csendedbe, így van. Már mindjárt mondta, hogy a házasságomba. De szerencsére nem mondta ki. De azért látjuk, mit gondol ám. Jó, a csendedben biztos, hogy egyedül leszel. Ugyanúgy, mint ezekben az élményekben. Miért? Mert ez a szellemé. Jó? A szellem akaratából következik be. A szellem vezeti ilyenkor a folyamatot. A szellemed véd meg benne. Jó? És mind-mind alkalom arra, hogy kiáradjon a szeretet, és maga ez az esemény is szeretet eseményé váljon, nem csak neked, aki azt megéled, hanem a környezetednek is. Emlékeztetek, hogy miről beszéltünk tegnap a halál állapotában, a haldokláson, amilyen szeretet élmények tudnak felszabadulni, ha valaki tudatosan megy el. Ugyanígy a születés. Nem tudom, most fiúkat, ki az, aki apa közületek? És ki az, aki ott volt a születésénél a gyereknek? És mit éltél meg? Mi volt benned? Hát a hatalmas öröm. Öröm. Boldogság, szeretet. Szeretet, ez a lényeg. Olyan szeretet élményt, mint egy apa a gyermeke születésekor megél, olyat nagyon ritkán él meg, vagy egyáltalán nem él meg az élete során. Így mondom? Jól mondom? És a harmadiknál volt a legnagyobb. Így van. Az első kettőnyi gyakorlás, a harmadiknál a legnagyobb. Így van, így van. Azért lett 3. Ha akkor nem sikerül, már lenne negyedik is. Az orvos lefényképezte az arcomat. Így van. Kivette a kezemből a gépet, és engedte. Igen. Így van, tehát egyfajta extázis, egyfajta fölszabadulás, nagyon nagy szeretet szabadul fel olyankor, amikor születik egy baba. Ha két szülő tudatos és érzi egymást, akkor ők azt is tudják, mikor fogad meg a baba, és az is ugyanilyen nagy szeretetet ébreszt ilyenkor. Tehát ezek mind olyan pillanatai a szellem teremtésének, még a távozás is, a halál is, az is egyfajta teremtés, dimenzióváltás, ami szeretetet ébreszt az egóban. Egy találkozást a szellemeken, mert érzi az egó, hogy ez túlmutat rajta. Jó? Tehát ezekben közben pedig végig egyedül vagy. Jó? Ezek nagyon csodálatos dolgok. Anyuka részére nem tudom milyen, amikor megvan a születés, nem tudom, azt ti mondjátok el, hölgyek, akik már... Ki az, aki már szült babát? Milyen élmény? Mi van benne? Jó, ki vagy merülve, tudom, de azon túl... Boldogság. Ott is volt szeretet? Ajjaj, nem kicsi? Ennyi különbség, hogy a nők kicsit ismerik már a gyereküket. Tehát, Igen. Ők azért már 9 hónapot vele töltöttek. De maga a lélek az már ismert. Igen. Jó, tehát figyeld meg ezeket a folyamatokat. Ilyenkor nagyon ott vannak a szellemek, nagyon összetartanak a szellemek, és az egók át tudják ezekben a pillanatokban jól adni magukat ezeknek az élményeknek, és ott ilyenkor a szellem nyilvánul meg, és akkor jelenik meg ez a szeretet élmény, vagy a boldogság élmény. Jó? Tehát ezt így lásd, hogy egyikük sem szenvedés történet kéne, hogy legyen. Ha már erről beszélünk, ugye? Hanem szeretet élmény kéne legyen. És közben mégis egyedül vagy. Egyedül vagy.
Jó? Mint ego vagy egyedül. Mint ego vagy egyedül. De csak azért, mert még nem vagy erre tudatos. Aztán később, amikor a gyerekek elkezdenek növekedni, figyeld meg, hányszor megéli a szellemét. Sőt, hányszor csinálnak olyat a gyerekek, hogy például csak itt dülöngélnek. Láttatok már ilyet? Révülnek. Nem is tudtad, mit csinál, ugye? Elmondom, hogy révül. Mit él meg olyankor? A szellemével való egységet, a szeretetet, a boldogságot. A gyerekek érzik, ezt tudják. Nekik nem kell tanítani a révülést. Előveszel egy dobot, már üt is és révül. Próbáljátok meg a kisgyerekekkel. Vagy neki egy kis dobot, azt már révül is. Miért? Mert ott van bennünk. Bocsánat. Miért van az, hogy amikor az ember elbambul, mindig van valaki, aki gyorsan felébresz? Mert tudatlanok. De mindig ez történik. És igen, jön valahogy valaki is felé kizökkent a bambulát. Hát igen. Főleg a tanárnénik. Igen. Mert ők soha, nem tudom, valamiért a mi kultúránk, ugye a germán kultúra, meg a keresztény kultúra együttes hatása megkeményítette ezt a nemzetet. Nagyon. Ez a nemzet nem ilyen. Vér szerint ez egy élettel, boldogsággal, vidámsággal, lendülettel, derűvel teli nemzet kéne, hogy legyen. Óriási erővel, dinamizmussal. De megtört ez a nemzet. Tehát a germán kultúrában van ez a nem lehet bambulni, mert aki bambul, az nem engem fog követni. Azt nem tudom ellenőrizni, azt nem tudom irányítani. Az a baj, hogy a révülést elkezdték bambulásnak hívni, De és ez kapott egyébként pejoratív értelmet. igen, van olyan, amikor nem révülésből bambul valaki, hanem retardációból, hogy így mondjak. Tehát ez, amire azt mondjuk, hogy lökött, vagy defektes. De az más. Azért, hadd kérdezek valamit. Amikor révülsz, jelen vagy? Fuss neki még egyszer. Most, amikor itt csináltad a halálmeditációt, hallottad a külvilágot? Hallottad, persze. Hát amikor ott volt a tétában, amikor tétalégzéssel elélegezted magadat. Hallottad a külvilágot? Hallottad, amikor mondtam valamit? De nem zavart. Na most, amikor bambulsz, akkor hallod a külvilágot? Akkor nem. Nem vagy jelen, érted? Figyelj, a révülésben jelen vagy, éber vagy. Érted? Éled az erényeket, itt vagy közben. Csak nem ez foglalkoztat, hanem ahogy mondtam, a tudatszintek összeérnek, mindegyiket érzékelem egyszerre. Jelen vagyok mindegyikben. Értem? Amikor bambul, akkor csak a testébe valahol, érted? De semmit. Nem tud beszámolni, hogy mit érzett, nem tudja említeni, hogy mit látott, vagy hol volt, merre járt, mire gondolt, mi volt a külvilágban. Semmit, érted? Az akkor van, elmondom neked. Ha gyerekkorban sok trauma érte, vagy súlyos trauma érte a gyerekeket, akkor van bambulás. Akkor bambul sokat valakit, amikor a tudat alattia tele van mindenféle szennyel, félelmekkel, traumákkal, negatív élményekkel, csalódásokkal, frusztrációkkal. Értitek? Akkor van bambulás. De akkor nincs jelen közben. A bambulásban nem vagyunk jelen. A bambulás az betegség, az mentális probléma. Aberrációnak hívják a pszichológiában. Érted? Ez az aberráció. Az nincs jelen. És persze, hogy rászól a tanár, hogy legalább ha tud valamit kezdeni vele. Ezek a gyerekek nem tudnak megtanulni dolgokat. Lassan, nehezen tanulnak. Még az elefántnál is rosszabb eset, hogy lassan, de biztosan nem jut semmire. Lassan tanul, gyorsan felejt. De egyébként ők nem is tanulnak meg. Mert az a sok trauma, ami dolgozik bennük, az leblokkolja őket. Nem tudnak nyitni lelkileg se az életben. Ők bambulnak sokat. Ez nem jó. Az, amikor révülsz, akkor viszont jelen vagy. Tudod, hogy mi történik a külvilágban, de nem foglalkozol vele, mert tudod, hogy az csak, hogy nem az vezet minket, ami a külvilágban történik, és nem az a valóság, ami a külvilágban történik, hanem az, ami bennünk történik, és ami a szellemvilágban történik, az a valóság. És arra kéne koncentrálnunk, nem pedig a külvilágra. Jó, tehát a révülésben ott vagy, jelen vagy, éber vagy, el tudod mondani, mi történt közben. Kidőlt még ki,
és a többi, kivel mi van. De nem érdekel, mert a te saját élményedet éled, a saját belső utadat járod közben. Ez így érthető? Tehát sajnos a nagyon bambulás, negatív értelemben, az betegség, az baj. És azt látom, hogy egyre több gyerek bambul, meg egyre több felnőtt bambul. De ha már bambul, akkor mi az a cél, hogy hagyjuk? Mert azt mondjuk, hogy ez gyógyítás. Ezekből az aberrációkból van módszertan, mint amit ti is most tanultátok, hogy a téta légzéssel lemész mélyre, és ott van módszertan, hogy szépen ezeket ki lehet gyógyítani. Tehát ki lehet tisztítani ezeket a traumákat. A traumákat ki kell tisztítani, nem bent hagyni. A traumák mindig is lassítani fogják. Ezek nem tudnak egyetemet végezni, és nem tudják azt a dharmát se utána megvalósítani, amire leszülettek. Ez évet is érvényes? Igen. Általában igen. Jó. Most a halálról beszélünk, vissza kéne oda térni. Én azt hiszem azért, hogy a nagy részét elmondják. Mondjátok, mit nem mondtunk még? Kérdezzetek bátran. Miron tudná nekünk mesélni arról, hogy egy szellem hány testbe születik alaphelyzetben, és amikor több testbe születik, akkor így a lefelé süllyedés, alászállás, meg a eltávozás utáni alakulások, hogy hogyan történnek. Nagyon érdekes, mert a szellem az egyszerre, hogy mondjam, azt tudja magát multiplikálni. Tehát azt is meg tudod csinálni, hogy kiszállok a testemből, és egyszer ott vagyok 100 helyen. Tehát a szellem erre képes. A poláris világban egyedül az elektronok képesek erre, hogy egyszerre több helyen is ott legyenek. A nem poláris világban azonban nagyon sok részecske képes erre szervezetten is. Így működik a szellemtest, a tudatunk is, hogy egyszerre több helyen ott tud lenni, egyszerre nem kis gyakorlat, tehát szellemként se ezt megélni, és hogyha megtanultad a testen kívüli élményeket és a szellemmel való azonosulást, és már a szellem testeddel tudsz azonosulni, akkor is még egy jó sok gyakorlás, meg tanulás, mire ide eljutsz a szellemeddel, de meg lehet élni. Na most ők ezt így élik meg alapba. És amikor távoznak, általában ők nagyjából egy időben távoznak, 4 órán belül akárhány testben is van jelen, ők egyszerre távoznak, és amikor távoznak, akkor ezt nagy szeretetben egy újraegyesülés történik. Tehát akkor már nem helyezik itt magát több helyre a szellem, hanem egybe visszatér, egy testbe. Nagyon erős fénytestek az ilyenek, és utána együtt viszik tovább azt a tudást, ugye egyként viszik tovább azt a tudást, és töltik fel az univerzumba, amit összeszedtek sok testbe. Ez olyan, egy kicsit ahhoz próbálom hasonlítani, hogy egyik nap egyik munkahelyre mész, aztán másikra, és mint a több párhuzamos életed lenne, és mindegyiknek a tapasztalatát tudod összesíteni egybe. Jó? Tehát így tudom ezt megfogalmazni. Hozzáteszem, hogy az összes szellem igazából egyetlen egy egységben van. Tehát amikor eljön majd az idő talán, vagy ki tudja, hogy lesz, akkor dönthetnek úgy, hogy visszavonulnak, és akkor az univerzum meghal. Aztán majd újra születik. Mert hogy az univerzumok is ezt csinálják, sőt a galaxisok is ezt csinálják. Fekete lyukba meghalnak, aztán a másik oldalán meg újra születnek. Jó? És ez amit megélünk itt emberként, szellemként, és egókként, és azok hosszú életsoraként, ugyanezt megélhetik a bolygók, a naprendszerek, a csillagrendszerek, illetve hát a galaxisok. Sőt, a galaxisok is olyan lények, hogy ráadásul még egymással is egyesülnek, találkoznak, és a többi. Ugye a mi galaxisunk nem sokára az Andromédával fog ütközni, és ezzel az valószínű az élet is megváltozik e 2 galaxisba. Szóval rengeteg ilyen dolog van, tehát minden, amit te látsz, az ciklikusan megszületik, elmegy, újra születik, elmegy. És minden egyes molekulája a Földnek ugyanezt csinálja. És egyszer visszajön egy lámpabúra formájába valamilyen molekula, vagy egyszer visszajön ez a mikrofonálványba egy molekulaként, vagy épp visszajön egy emberbe egy valamilyen molekulaként. Vagy épp az ebédedbe valamilyen molekulaként. Érted? Ki tudhatja? Egy állandó körforgás minden. Állandó születés, halál, újra születés, újra halál. Minden ezt éli. Minden. Ez a régészet is azzal foglalkozik. Akik már egyszer elmentek, most előkerülnek, újra születnek.
Jó, tehát minden. Ezzel szoktam hülyéskedni a múzeumokban. Hú, lehet, hogy előző életemben abból ettem. Hű. Azt, amicsoda aranykészletem volt. Vissza kéne kérni. Az eredet tényleg annyira fontos, amikor egy szellem megszületik, meg a feladat, hogy mire születik meg egy szellem. A dharma, az életcél. Igen, az fontos. Azért a szellem megszervezi elég jól ám azt az életet, amire leszületik. Nem csak a cél szempontjából, amit egyébként életcélt mindig megszoktunk megfelelő meditációkba fogalmazni és tudatosítani, például az oldás szemináriumokon. Ez fontos, hogy az ember biztos legyen abban, hogy mire született. Olyannyira biztos ez, hogy megtervezte, hogy a születési látomásként emlegetett jelenség ez a pszichológiában. Tehát a pszichológia is tudja, hogy úgy születünk, hogy hozunk egy programot, hogy mit kéne megélni. Milyen helyen kéne lakni, milyen környezetben élni, milyen emberekkel körbevenni magadat, és mit szeretnék csinálni. Egyszerű kis nyelven, de még egy ovis is el tudja mondani. Amikor még nem azt mondja, hogy autószerelő leszek, majd mit tudom, repülőgépvezető, tehát nem foglalkozásokat mond, hanem ilyen egyszerű nyelven elmondja, hogy miket szeretne csinálni, milyen életmódot szeretne folytatni, milyen környezetben. Jó? Ez mindenkiben ott van, és mindenkiből előhozható. Ugyanúgy, mint ahogy megtervezi például a tökéletes társat. Tehát azért mindenki tervez egyet, akivel dharmikusan a lehető legjobban tud kapcsolódni. És akkor ezt is elő lehet hozni meditációban, érted? És akkor párkapcsolat tanfolyamon meg fogjuk csinálni, hogy mindenki meg tudja nézni, hogy ki lenne a tökéletes, vagy ki volt, vagy ki lesz. Jó? Nem erre gondoltam egyébként, hanem Nem? köszönöm a váltás nőt, hanem hogy a szellem, amikor először megszületik, tehát amikor kiválik Akkor is, persze. Az egy kollektív döntés volt, és egyszerre nagyon sok végtelen számú szellem vált ki az eredetből, az egységből. De azt mondja, tehát, hogy az a kérdésem, hogy a szellem, tehát hogy vannak különböző feladatok, amire a szellemek megszületnek. Az első De ez egyébként figyelj picit, ez a sok-sok különféle millió és milliárd, nem csak a mi fajunk, hanem még nagyon sok más fajt beleértve, és sok-sok bolygót meg galaxist. Tehát ez a döntés, hogy szellemeket teremt az egység, majd a szellemeket fölkészíti arra, hogy egót teremtsenek, és azzal játszanak. Ez egy kollektív döntés volt, nem egyéni döntés a szellem részéről. És a dharma, amikor így mondjuk, hogy dharma vagy sors, az is kollektív tervezés eredmény. De ez Tehát mindenként vagy összesen? Nem, amikor egy óriási most nagy... akkor- Figyelj, nem egy-egy élet van, hanem életek hosszú sora. Amely életek hosszú sora, az a szamszara, a többi szellem szamszarájával egyetlen egy egységként működik. Ezek mind egyetlen egy egységes és egyetlen egy egység tudatnak az eredménye és különféle megnyilvánulásai. Úgy szoktam hasonlítani, hogy van egy gömb. Képzelj egy gömbben. Hány pont van egy gömb külső felszínen? Hány? Végtelen. Na, ezek a pontok maguk a szellemek. Érted? De egyetlen egy gömböt alkot, egyetlen egy tudatot. És annak van egy magja, az a őstudat, az univerzum maga, mondjuk így. Ennél azért bonyolultabb a dolog, mert amikor eljutsz már ideig, hogy univerzum meg akkor én azt mondom neked, hogy figyelj, az univerzum az úgy van, hogy van 12 univerzum, és mint egy fürt összerendeződnek. Középen van egy, és közben körbe 11. Ez az mesterszám. És ez egy univerzum fürt. Ezek gyönyörű, végtelen fehér térben vannak, fényben, és egymással keresztül kasul mindenkivel összekötődik gyönyörű fehéres, kékes ideonszálakkal. És még látunk sok ilyen fürtöt, tehát majd eljutsz ide, ezt meg fogod tapasztalni. Gyönyörű. Az is a tudatban ezt megéled. Látni fogod. Engedik, hogy kinézzél. Láss minden tudatszintet. Ha esetleg majd magasabb tudatszintekre eljutsz, meg még magasabbra, ahonnan még vissza lehet születni, mert van még tehát az 5 általunk fölrajzolt tudatszint fölött van még 1, 2, 3 tudatszint, amiről vissza lehet születni. Ott a legfelsőn, a harmadikon már teljesen látod, hogy működik a világ. Tehát az univerzumok univerzuma is. És végtelen számú univerzum van. Végtelen számú univerzum fürttel. És a végtelen számú univerzum fürtök végtelen számú univerzumjain is végtelen számú ilyen kis pontocska,
Végtelen számú szellem. És mégis ennek az egész végtelennek egyetlen egy célja van és útja. Közös az útja. Ezért mondjuk azt, aki erre a szintekre fölébred, hogy aki tudatos, annak minden a javára van. És ezért oldódik fel a félelem is, mert tudjuk, hogy egység van. Figyelj, most úgy őszintén, te egységbe szoktad pofozni a magadat jobbra-balra? Vagy szoktad szurkálni ollóval az egyik kezedet, meg a másikat, utána visszamegy a bosszú után? Van ennek értelme, érted? Ez csak az egóban tűnik értelmesnek, de akkor sem értelmes. Az ego az el tudja hinni, hogy én más vagyok, mint te. Ő megint más. Fogjunk össze ő ellen, érted? Mert ez megy. Tehát ez az individuum. Tehát az ego, amikor a hamis én kialakul, és egy tudatlan ember az egóval azonosul, akkor létrejön az individualizmus. Tehát létrejön az, hogy én más vagyok, mint az összes többi, belőlem csak egy van, úgyhogy én értékesebb vagyok náluk. Mert belőlük sok van, de belőlem csak egy. Ismerős ez a gondolatmenet? És akkor utána már van értelme háborúzni, meg hülyéskedni, meg vitatkozni, meg drámázni, meg hülyeségekre költeni az életeket. Mert ez történik. Ez a tudatlanság. Jó? Tehát a halálba ez is feloldódik. És aki a tudatos halálon átmegy, magyarul ezeket a halálélményeket megéri, onnantól kezdve nem fog háborúzni, meg nem fog ebbe belemenni, marad a szelítség. Hát minek harcoljak? Nem inkvizitornak születtem ebben az életemben, bejelentem, úgyhogy legyetek nyugodtak. Nem is hóhérnak, vagy hadvezérnek, hanem minek? A szelítség üzenetének. Egy ilyen csatornának születtem. Egyenesen. Azt hittem eddig értem, de most jöttem rá, hogy egyáltalán nem értem. Mikor születik az ego és hogyan? Mindig, amikor megfogan. Amikor születik? Akkor születik meg papírforma szerint, amikor elvágják a köldögzsinort. Előbb kijössz, de önálló működésre onnantól képes, az asztrológiai együttállás is ott az akkor ivódik be, az a gravitációs együttható, amikor elvágják a köldögzsinort, de alapjában akkor születik, amikor a fogantatás megtörténik. Tehát a szellemvilág onnantól számítja, hogy megvan a fogantatás, és onnantól energetikára van szüksége, hogy növekedni és élni tudjon. Az élethez mindig energiára van szükség. Ahhoz, hogy a szellemed viszont kapcsolódjon és használja az egót, illetve az oda-vissza megtörténjen, ahhoz meg erőre van szükség. Jó, ami a csendben valósul meg. Tulajdonképpen az ego az egy folyamatos ilyen szívó hatást fej ki, meg Hát az egót áll szüksége. erőre, meg energiára. Hát az egót életben kell tartani. Minden nap ezért eszel. Ezért veszel levegőt, hogy legyen energiád. Érted? Ezért ver a szíved, hogy legyen energiád. Az végig arról szól, hogy onnantól táplálni kell. Nem eteted a gyereket, hisztizik. Ha megeteted, utána is hisztizik. Aztán egyre nagyobb, egyre többet teszik, egyre nagyobb hűtőt kell venni. Hát amikor tini, akkor kieszi a hűtőt egy pillanat alatt, ha nem figyelsz, érted? Még a spájzt is, ugye, ahol van. Jó? Tehát mindig, és felnőtt korodban, a halálodig állandóan energiára van szüksége. Jó? Tehát ő egy ilyen energiavámpír. De ugyanakkor ez így van rendjén, készpont, ő az energia világában él, a poláris anyag világában, ahhoz, hogy valami élhessen, mozogjon, fönnmaradjon, az energiára van szüksége. A falnak is energiára, a mobiltelefonnak is, ha elásod, meg bizonyos közegbe berakod, ugyanúgy lebomlik. Mert nem kap többet energiát. Vagy elviszi a környezet az energiát. Érted? Ez így működik. Igen? Szeretném megkérdezni, hogy ebben a változásban, amit most átélünk és megvilágosodás közepette, ugye eddig a múltban a gyász és a temetkezés az olyan szokás szerint zajlott életünkben. Így van. Jelen helyzetben nem tudom, hogy helyes-e az, hogy én úgy értem meg az elmúlt éveket, hogy én életében mindenkinek szívesen segítek, de valahogy most ettől a temetkezési szokásoktól úgy távol tartom magam, hogy nem vagyok képes részt venni ezen. Ez mennyiben helyes? Teljesen helyes. Teljesen tiszteletem neked. Elmondom egy picit, mert erről egyébként akartam is még beszélni, hogy a gyász folyamata. Maga a gyász az egy, mondjuk így inkább ezt mondanám, hogy egy pszichológiai folyamat. Az, hogy az az ember, aki tudatlanul elveszített valakit, az hiányolni fogja annak a valakinek az energiáit, egyrészt, a figyelmét, törődését, szeretetét, másrészt siratni fogja azokat a
megéléseket, amiket még úgy megálmodott, vagy álmodozott róla azzal az illetővel, aki elment. Mert azért minden ember, aki körülöttünk van, még a családtagokat is, fölruházzuk olyan elvárásokkal, amik bennünk léteznek, ők persze nem olyanok. De ezek az elvárások vagy álmok ott vannak bennünk, és ha nem kaptuk ezt meg úgy, ahogy vágytunk rá, akkor ez is hiányozni fog, és ezt siratjuk legjobban, ez fáj majd legjobban a gyász során. Mondok egy példát. Ha én elképzeltem, hogy én hogy szeretem a szeretetet, és anyukám nem azt adta meg, akkor én még haragudhatok is rá, meg nagyon sok egyéb ilyen indulat is van emberekben, hogy nem szerette őt úgy, ahogy akarta. Közben pedig szerette nagyon, csak ő úgy tudta kifejezni, ahogy. Nem tudom, hogy ezt így értitek. Ez ilyen energetika. És ilyenkor ezt a szeretetet is siratja az ilyen ember, pedig tudja, hogy az anyja nem tudta így meg, de ő még ezért is siratja az anyját, mert nem kapta meg a szeretetet, most akkor ki fogja megadni. Jó, tehát a gyász egy energiahiányos állapot, és annak az a munkája, hogy megtanulom ezt elfogadni. Beletörődök. Vagy aztán van, aki aztán nem engedi el, aztán siratja egész életébe. Jó, ez a gyász. Ezt fontos lenne támogatni, de a mai társadalom nem támogatja, nem tanítja meg a gyászból, hogyan gyere ki, nem tanítja, hogy hogyan lép túl az elengedés, hogyan éld meg, és hogyan engedd el tudatosan azt az eltávozottat, hogy ne a hiánya maradjon benne, illetve a róla szőtt, vagy rólatok szőtt álmoknak a hiánya. Marad a fájdalom, és a mai társadalom tehát nem megoldja, nem gyógyítja a gyászt, hanem megtart a gyászba. Ilyenek ez egyébként a katolikus kultúrával jött hozzáteszem, tehát a kereszténységre jellemző kultúra ez, és ennek része például a halottak napja, amikor mindenki kimegy gyászolni a temetőbe, gyertyát gyújt, ezzel is segít az eltávozott szellemnek, hogy ne tudjon elmenni, mert ő meg ennek a szíve hasad meg, hogy ezek a szegények még mindig siratják, és ők szenvednek miatta. És ha nem volt elég fölkészült a szellem, nem tanulta meg az ego a szolgálatot, a szellem szolgálatát, akkor ez a szellem itt tud ragadni, és akár évekig, évtizedekig itt aztán végül az egész család, mert még a ükunoka is érted, siratja a fölmenőket, egy kriptába kerül mindenki, és de szép család volt, meg egyebek. Milyen büszkék is vagyunk rá, 2 Y, meg hasonló, és nem engedik el. Ezekben a családokban előfordul. Sajnos ez van. És nem engedik el. Tehát a fölmenőnket, az ősöket el kell engedni. Ha ez nem történik, meg még a szellemek is itt ragadnak. És akkor persze, hogy elmész, kinézel, halott látom, mindig mondom a hajnak, amikor elmegyek egy temető mellett, hogy figyelj a munkáért. Temetőplázánál vagy. De mondom, azt nem az a munkahelye. Csak hülyéskedünk, de milyen jó volt múltkor látni, az utca mind a 2 oldalán temető volt, érted? Na, az pazar, érted? Akárhova nézünk. Üzleti negyed. Üzleti negyed. Üzleti negyed, temetőpláza. Most egy ilyen kultúrában élünk. De ez a kereszténység miatt van, mert a kereszténység semmit nem tanít meg elengedni, könyörgöm. Beszél a megbocsátásról, de nem tudja, hogy az is elengedés, és elsősorban a saját magadat kell benne elengedni. Ja, és akkor azt mondják arra, hogy ja, én ott már túl vagyok rajta. Ó, tényleg? Van még pénz nálad? Ezt szoktuk látni, amikor jön a spirituális ember, és hozza magával a családot. Tudod, jön terápiára, és hozza a családot. És akkor azt mondja, hogy jaj, kivel kezdjük? A nagymamival, vagy a nagypapival, vagy a dédikével. Sőt, még a kutya is jön velük, meg a cica. Nem vicc, van ilyen. Ja, az aurájában van. Persze, hozza magával, lehet látni a lényeg. Azt mondja, hogy ő már túl van rajta. És hozza a kutyát, érted? Múltkor tényleg hozott egy hölgy egy kutyát. Azt nagyon cuki volt. De, Az őrke. Ne. Akkor mondta, hogy a föld. igen, de ne, ez most igazi sztori, ez igazi kutya volt. De egy nagyon öreg kutya volt. Abszolút jól érezte magát a kutya, így kifeküdt nálunk, és úgy maradt. Ja, igen. Azt mondja, hát már nagyon öreg. Hú, mondom, csak nem meghalt. Nem ám, hogy nálunk döglött meg a kutyája, érted? Hát a kutya nem, élt, köszöni, jó volt, de nem volt hajlandó elmenni tőlünk. Tehát próbálta kélelni a kutya, a végén föl kellett karolni azt a nagy dögöt, és az ölébe vinni le a lépcsőn. A kutya nem volt hajlandó távozni tőlünk, olyan jól érezte magát abban az energiában. Cuki volt, iszony cuki volt a kutya, és végtelenül nyugodt volt. Érelte 10 percig, De hogy keljen már föl a kutya, hogy menjen nekem. 40 percig. Aztán végül is ki kellett vinni. Én nagyon élveztem, nagyon drága volt az a kutya. Láttam olyan temetést, voltam olyan, egyszer-kétszer elmentem,
Azt láttam, hogy egymást dobták volna inkább be. Akkor lehetett látni, hogy egymást utálják a rokonok. Gyerekek, Na, szóval azért a mondom, régi, tudatosabb temetőpláza. kultúra, igen, menjünk abba, hogy a régi, tudatosabb kultúrában, ahol az elengedést és azt a tudatosságot őrizték, ott megvolt a gyásznak a menete. Ami nem gyász volt, hanem elengedés, elbúcsúzás. És úgy hívták, hogy búcsúztató, meg hasonlók ismertető. Én azt jobban szeretem, mint meghívunk XY, izénk, hozénk, izénknak a temetésére. Úgy mondom, ezek gyorsan elássák, aztán osztozkodhassunk végre, hagyjuk már, ne is emlékezzünk, hogy volt ilyen. És mi van, Istenem, még mindig a nevét viseljük. Az, amikor azt mondjuk, hogy búcsúztató, az egy kicsit azért szebb. Annak idején a gyász munka a siratásban valósult meg. A siratás egy nagyon tudatos, nagyon szinte művészi fokon végzett elengedési szertartás volt. A sirató asszonyok nagyon tudták, hogy föl gerjeszteni ezeket az erőket, energiákat, ebben nagyon nagy erő tudott egyébként felszabadulni, és az elhunyt, tehát követő éjszaka az a siratásé volt. Összegyűlt a család, és együtt sirattak. A siratás során kisírták magukat, kiörjöngték magukat, és kimondták, ami volt, amit érzés bennük volt. Itt hagytál minket, milyen gonosz vagy. Itt hagytál minket, a gondtalan. Itt hagytál minket, te szent ember. Vagy kire, hogy érted, hogy kinek mi volt a mondandója, érzése, az fontos volt, hogy ebben a tudatállapotban, ez egy transz állapot volt egyébként. Ebben a tudatállapotban az, hogy kiengedje magával, egész hangosan is sokszor. Ez egy, mint a hoponopo, tudod? Kiengedjük a dolgokat, kiordítjuk a dolgokat, kiengedjük magunkból a dolgokat, nem kell tovább vinni az indulatot, a szomorúságot, a fájdalmat. El kell engedni azt. És oda mindenkit meg volt hívva, aki csak életében ismerte az öreget, vagy a fiatalt, vagy akárkit, aki távozott. És ez a siratás egy nagyon-nagyon fontos dolog volt. A reketre siratták a távozottat sokszor, de ez azért volt fontos, mert a közösségnek, a falunak, a családnak, vagy aki ismerte őt, mint közösség, nekik ez egy nagyon jó lehetőség volt arra, hogy ennek a érzelmi és a mentális oldalát megéljék, és föloldják. Jó, tehát ez egy gyógyító szertartás gyakorlatilag, egy nagyon fontos része volt, mert ez volt a gyászmunka. A gyászmunka azt jelenti, hogy rászállom az időt, és rászállom magamat, hogy kisírom. Ha kisírtam, akkor kidühöngöm. Ha kidühöngtem, akkor kiörjöngöm. Aztán utána megint kisírom. Aztán utána megnyugszom. Ennek van egy ilyen sorrendisége. Amíg csak sírni tud valaki, az még nem az igaz. Akkor már a rosszat is el tudja rá mondani, hogy de egyébként ilyen volt, azt is ki tudja engedni, akkor már az jó irány. És akkor a legvégén megint legfeljebb sír egy kicsit. Tehát ennek vannak ilyen ciklusai, ezt hívják gyászmunkának, és ez nagyon fontos megélni. A mai kultúrában ez ismeretlen. Tehát talán Erdélyben, Székelyföldön még nem annyira, meg Vajdaságban is vannak rá még ilyen helyek, ahol ezt megélik, kis falvakba, ilyen kis elszigeteltebb környezetbe, de ez egy felmérhetetlenül fontos pszichológiai hadművelet, hogy ezt végigélik, és tényleg kiengednek mindent magukból. Tényleg kiengednek mindent magukból, és nem egymással foglalkoznak, mint ma, amikor elmennek temetésre, hogy nézd milyen ruhát hozott, nézd milyen kocsival jött már, ezek már is költötték az öregséget, figyeled milyen merci van. Ilyen dolgok mennek, szóval néha döbbenet nézni, hogy az emberek egymással foglalkoznak, érted? Nem búcsúzni mennek, hanem egymással foglalkoznak. Siratás meg nem is volt, úgyhogy mindenki lenyeli, ki a dühét, ki az keserűségét, ki a haragját, ki a nem tudom én mihét. Siratni nem szoktak, sírni se nagyon, néhányan, akik mernek. Mert a többség úgy van a pasik között. Mindenkit jól megnéztünk. Úgy csinálunk, mint a komolyak lennénk. Kocsiját sajnálom, hogy nem én öröklöm. De jött a bőgő. Szóval ezek ilyen érdekes dolgok, ma nem ez a kultúra van, ma megint csak a külsőségeknek élünk, és nem a szívünkkel. Jó, a gyász munka a siratással valósul meg, és azt tanácsolom, hogyha valakiben van gyász, azt engedje ki. Azt ki kell engedni. Ezt nem szabad lenyelni.
az nagyon meg tud betegedni, aki lenyeli. Ha harag van az elhunyt felé, mert azt is őszintén be kell vállalni, akkor azt is ki kell engedni. Ha frusztráció, keserűség van, akkor azt kell kiengedni. Értitek? Nem szabad a gyászt lenyelni, semmilyen formában. De sokan azt sem mondják el, hogy milyen formában van a gyász. Mert azt mondják, hogy hát az a hivatalos, hogy sírunk. Sajnáljuk szegény. De mit kell azon sajnálni, mikor ő már boldog és vigyorog a szelleme rá, hogy ja, ezek még itt tartanak, tényleg, hát miért is ide születtem én, de megbántam én. Jó, tehát be kell vállalni azt, ami a valós érzés a gyász során. A gyász során nem csak a sírás vagy a vesztességérzelem lehet ott. Lehet a harag, a düh is, a gyűlölet. Vagy az öröm, érted? Vagy elfojtások, meg mindenféle egyéb konfliktusok, elfojtás, ami ott volt akár évekig. Ezeket is el kell engedni, de csak akkor tud elengedni, ha a bevállalás megtörténik. Bevállalás. Értem? Ezzel kapcsolatban szeretnék kérdezni, hogy ugye az élet során nem csak a halottak iránt érzünk dühöt, frusztrációt, egyebeket, és hogyha nem fejezzük ki, akkor elnyomjuk, ez megbetegíthet, hogy én ezt nem látom, hogy lehet megfelelő módon megélni, kiengedni, és közben a szeretet is egyben. Ez azért történik ilyenkor meg, mikor valaki dühös, mert van valami elvárás benned, valami illúzió képet alkottál arról az illetőről, és hogyha ő nem úgy viselkedik, akár veled, vagy bárkivel, akkor te egy ilyen frusztrációt érzel, egy ilyen dühöt, egy ilyen hevesség jön rád, és akkor nem érted, hogy miért történik ez. Közben meg a tudatalattidba kialakítottál egy képet róla. Csak ezt te nem tudatosítod, és ezért jön létre ez a düh. Ezt föl kell ismerni, és hogyha elengeded, akkor meg fel tudsz szabadulni, és nem lesz ott benned. És mondjuk abban az esetben, ha mondjuk agresszióval szembesülünk, Tehát ugyanez. de akkor Ugyanez, mi a persze. megfelelő önvélelmi technika? Semlegesség. Megismerd föl ezeket a dolgokat magadba. Semlegesség, hogy nem veszed magadra. Figyelj, semlegesség. Ez amit mi úgy hívtunk, hogy alapszemináron, vagy hogy hívtuk itt, hogy bevezetés a tudatosságba. Nézd meg azt a videót, ott, pont ezekről van szó. Hát már az életben úgy kéne élni, hogy mindent tudok szemlélődni. Érted? Már úgy tudok élni, hogy már nem viszonyulok, nem reagálok. Még a szomszédra se. Már az életben se, érted? Akkor ilyen esetben sem történik velem ilyen. Egyébként a halálesetek kihozzák a családban lévő összes konfliktust is, pont ezért. Pont ezért. Mert jön a verseny, kié lesz az energiája az öregnek. Az öreg energiája az hogy nyilvánul meg ilyenkor? Pénzként, anyagiként, érted? Egy szép ház, a nyaraló, a másik háza, akkor a tengerparti nyaraló, a gépkocsi, a repülőgép és a többi, a gyárak, az üzemek, a cégek. Ki mit vigyen? Kiviszi a kiskönyvet, a nagykönyvet, a kis bankkártyát, igen, a vetéteket. Érted? Szóval, na, ez energia, tehát megy persze a harc azonnal az energiájára, tudatlan családokban, nehogy már. Semmiféle érdeme nem volt az öregnek innentől kezdve. Semmit nem ért az öreg, csak az, ami a örökség. Tehát az emberek úgy elfelejtik a tisztességet itt, meg a szeretetet, meg az egyébet. Előtte úgy szerettük az öreget, kisírják magukat, és utána meg egymásnak esnek. Már a halotti torom, hova tettétek a nagy szekrényt? Itt volt a nagy szekrény. Minek meg a nagy szekrény? Ezt én örököltem, megmondtuk már 10 éve tudjuk. Jaj, nem tudtam. Érted? Jó, de volt benne egy valami, ami nekem kellett volna, érted? Benne. Ó, hát azt már úgy tudom, hogy hol van. Érted? Szóval ilyen szinten mennek. Tehát elfelejtik az emberséget azonnal. Érted? Ja. De azért mondom, hogy a tudatos embernek ez hol De foglalkozom? van ki kell mondani, hogy ne, és állítsd le magad, csak éppen az ember ne vegyen magára. Ne vedd magadra. De Mondd meg neki, nyugodtan le lehet állni, hagyjatok már békén. Jó? Ami nem a te inged, azt ne vedd föl, légy. Meg kell tanulni azt, hogy nem vesszük magunkra az emberek vádaskodását, meg dolgait. Főleg, amikor az ő karmájáról van szó, ő viselkedik úgy, ahogy. Ha te tudsz szeretetben lenni, akkor egyébként se fognak nagyon támadni, csak szimplán kihagynak az örökségből. És belevisznek a költségekbe. És tudod, még az se érdekel,
mert nem ez számít. Nekem is volt olyan, amikor a nagyszüleim meghaltak, úgy szétcincálták a könyv, nagyon nagy könyvkincse volt. Úgy eltűnt, mint egy darabig, hogy el sem tudod képzelni. Pillanatok alatt. De milliós könyvekről van itt szó. És tudom, persze, én is szerettem volna abban a könyvben, sőt mondta papám, hogy ez majd tiéd lesz. Hát nem lett. De nem baj. Érted? Mert nem ez számított, hanem az üzenete. Ha csendben tudsz élni, akkor úgysem az számít, hogy mi az anyagi, ami marad valaki után. Mert nem, ő az nem ő. Még az egója se volt ő. Amit az egó fölhalmozott, az se ő. Érted? Ennyi. Hát csak az jutott eszembe, hogy amikor beköltöztünk egy utcába, ott volt egy olyan házas pár idős, akikkel senki nem foglalkozott. Úgyhogy nem is tudtuk, hogy van egyáltalán valakiük. Viszont amikor meghaltak, és ráadásul így egymás után haltak meg, megjelentek az örökösök, de azt az egész utca hallotta. Ismerős, Tehát, bemutatkoztak. hogy mitől változnak? Tehát, hogy előtte mi nem foglalkozott velük sem. Az az ember, aki az egóval azonosul, annak csak az anyag létezik. És nem az az érték, ami az egón túl van. Érted? Nem a szeretet az érték. Nem az az érték, amit majd a szellem tovább visz. Érted? Hanem az az érték, ami így is itt marad. És ő azt meg akarja kaparintani, mert abból energiát nyer. Aztán megkaparintja, persze nem fogja becsülni. Ugyanúgy el fogja őt szórakozni, és amikor ő meghal, ugyanúgy itt fogja hagyni. Majd egy ugyanilyen örökösre, mint amilyen ő volt. Mert ugyanerre, hogy ő örökölt, ugyanarra nevelte a gyerekeit is, hogy azok is majd úgy örökölnek, és marcangolják szét egymást az ő vagyonán. Ezért van az a jelenség, hogy még így javában él valaki, de már Elhordják. azt emlegetik, hogy majd mit örökölni. Hogyne? Szörnyű, néha, mondom, De szörnyű. nem értettem. És egyébként vannak családok, ahol Miért várja az pontosan ez. örököt, És mikor még miket tudnék neked mesélni? Följelentgetik már egymást, még megsalt az öreg, érted? Már jelentkedik föl egymást. Durva. Utána följelentik az orvost, hogy meggyógyította. És mégse fognak ki. Még ilyen, de most ezen nevetsz, de van ilyen. Érted? Én láttam ilyet. Azt hittem rosszul hallok, ha nem a rendőrfőnök mondja. Szóval vannak ilyenek. Tehát az emberek vérszemet kapnak egy kis lóért. Igen. Sőt, olyan is láttam, figyelj, meghalt a papa, a mama még él, de a házát már kipakolták. Érted? Mert elvitték az örök. Na, most, és figyelj, van olyan család, ahol az egyik fia mondjuk az tudatos, és hagyja ezt. Azt mondja, ő ebben nem megy bele. Érted? A másikok meg, másik kettő, meg mondjuk 3 voltak, a másik testvér az úgy egymásnak esik, érted? De láttam olyat is, hogy 2 fiú volt meg egy lány a családban, a lány mindent elvitt. 2 fiú meg legyintett, nem ez számít. Mert amit igazán kaptunk tőlük, amikre neveltek, az itt van bennünk. De kiderült, hogy a lányban nem volt ott. Értitek, ezek ilyen dolgok? Miről azt meg tudod világítani nekünk, hogy a tudatos elengedésnek az integrációs szükségszerűségét, mert ez a legalacsonyabb szint, ahogy az emberek a tárgyakat akarják integrálni, de tulajdonképpen az egész életbe való folyamat a gyász a koppanásnál ér véget, tehát akkor szembesülnek az emberek a 100%-kal, ahol ott nincsenek felkészülve arra egy tudatos ember szemszögéből, jóval előbb el kell kezdeni a felkészülési folyamatot. Egy picit tudsz nekünk egy ilyen rávilágítást adni? Ez nagyon jó. Először is nagyon szeretem a kérdéseidet, mert nagyon tudatosan feltett kérdések. Tehát, hogy megfogalmazod, még abból is sugárzik a tudatosság. Úgyhogy köszönöm szépen. A tudatos ember úgy él minden nap, mintha az lenne az utolsó. Érted? Tehát anyuka, apuka, meg a örökösök is. És fókuszuk a szereteten van, nem az anyagi dolgokon, mert tudják, hogy az anyagi dolgok, vagy a tárgyak, azok nem fogják ugyanazt az energiát biztosítani, pedig tudat alatt azért akarják elhappolni, nem csak az értékek miatt, hanem azért, mert az összekötti egy kicsit még az energiájával, az öreg energiájával, akit azért valahol ő szeretett, meg valahol függött. Valahol mindig meg akart neki felelni, hiába nőtt már föl, megköltözötte. Nem tudom, hogy értitek ezt így. Tehát van egy ilyen tudat alatti kötődés az ősöknek a cuccaiért. De ezen túl van benne olyan, aki meg értéket is lát benne.
Tehát úgymond gazdagodás, mert nagyon sokan elherdálják az örökségeket. Akár egybe eladják, olyan is van. Vagy van olyan is, hogy átveszi, aztán ott hagyja. Örökli a házat, és minden úgy, ahogy van, áll tovább. Van olyan is. De neki azért fontos ragaszkodni ahhoz az anyagihoz, mert tudatlanul ezt az energiát akarja megtartani, amit a fölmenő nem tudja elengedni. Ez tulajdonképpen pont arról szól, hogy nem tudom elengedni az ősöket. De ez kicsiben ugyanúgy ott van az exekkel is, érted? Amikor még amiről tegnap meséltem, hogy megvan még az első esküvőnek a ruhája, érted? Meg ilyen butaságok. Tehát ez ugyanerről szól. Jó, tehát a tudatos ember eleve nem az egóhoz kötődik. Eleve nem kötődés, hanem egy szeretett kapcsolat van a családon belül. És ahol nem kötődés van, ott az anyagi dolgokat is ugyanígy el tudják engedni, mert az ugyanúgy része az egónak, mint ahogy maga az egó. A tudatos ember nem az egóval azonosul, és nem csak, hogy nem a saját egójával nem azonosul, de tudja, hogy a szülei sem az ő egójuk. Tehát én is tisztán vagyok, szüleim ebben nagyon tudatosan megfogalmazzák, hogy ők nem ennyiek, hanem ők azok a lények, amik aztán visszatérnek. És ez a minőség, ami számít, meg az a szeretet, amit minden nap, vagy mindig, amikor találkozunk, megélünk, és megosztunk egymással ezt a szeretetet, meg ha egy telefon van, akkor is elmondjuk ezt, tehát, és tényleg mélyen szeretetből mondjuk el, és nem is az a lényeg, hogy akkor most mi van az anyagiakkal. Nem is lényeg. Tehát föl sem merül ez bennünk. Öcsémbe se, bennem se. Tehát eszünkbe nem jut, hogy 80 fölött vannak, és akkor majd ki mit örököl. Ez nem kérdés. Annak örülünk, hogy itt vannak, és pont. Mert nem ahhoz ragaszkodunk, ami az ő anyagi dolgaik. Érted? Hanem ahhoz, inkább azt mondom, hogy annak örülünk, hogy ők megosztják az életünket velünk, hogy fölneveltek, hogy szeretnek, ennek örülünk, és ennyi, ez számít. Tehát másik, hogy ugye a haláltudatosság azt is jelenteni, hogy minden nap kész vagyok arra, hogy mi van, ha elmennek. Minden nap kész vagyok rá. Mint ahogy arra is kész vagyok, hogy mi van, ha én elmegyek, vagy ő elmegy, vagy bárki. Nekem egyébként is volt olyan kapcsolatunk, hogy elment. Tehát tudom, hogy mit jelent ez. Nem az számít, és nem az marad soha, ami az anyagi volt. Azt jobb el is engedni. Jobb el is engedni. És arra fókuszálni, hogy mi az, ami az üzenete volt. És ha ez van benned egy emberrel kapcsolatban, egy kapcsolaton belül, egy családba, barátságba, bármilyen kapcsolatrendszerben, hogy mi az ő üzenete. Mi az, amit együtt tudtunk élvezni, amit együtt tudunk megélni. Mi az, amit együtt tudunk nevetni, együtt tudunk szórakozni benne, együtt tudjuk mélyen átélni. Na az üzenete, azért vagyunk együtt, nem az anyagiakért. Tehát nekem is van sok mindenem, de mit számít? Az nem az számít, érted? Minden, ami van, az azért van, hogy használjuk, hogy az egónak valamilyen szinten javát szolgálja. De én nem az vagyok. Értitek ezt a mechanizmust? Én úgy gondolom, hogy ez lenne igazából ez a fajta fölkészültség, vagy fölkészülés. És jó esetben az, hogy erről tegnap is beszéltünk, hogy én megosztom a szeretetemet vele. Még ha ő nem is olyan tudatos, mint én elmondom, mennyire szeretem, és amiben tudok neki segíteni, ott vagyok mögötte, segítek neki, ha kell tanácsot adok, támaszkodhat rám, számíthat rám. Számíthat az ölelésemre, ha más nem. Most épp annyi kell, akkor ott az ölelés. És abban ott van a szeretet, ott van, ahogy mondtam, hogy hogyan is kéne ölelni, ugye, beengedve őt. Tehát amikor, én úgy érzem, hogy ez a legfontosabb, hogy meg legyen élve. Ez egy tudatlan emberben nem áll így össze. De a tudatos emberben, ha ez a minőség összeáll, ezt a minőséget ő maga is éli, gyakorlati szinten éli, akkor nem lesz kérdés az örökség. Mondom, hogy viszonylag ilyen tudatosabb családba sikerült csöppennem, és voltam már pár temetésen, ahol ezt nagyon szépen lehetett látni és megélni. És lehetett azt a szeretetet tapasztalni, még egy halotti toron is, mert amikor ugye megvolt a siratás, elengedtük őt szépen, elhamvasztottuk, vagy elástuk, vagy akármi, akkor utána jön az, hogy jön egy halotti tor. Ami már megint az élőkről szól, és miről? Az élőknek egy ünnepe. Miről? Nem arról, hogy elment, hanem azt ünnepeljük, hogy mi itt vagyunk. Hogy mi összetartozunk, hogy mi egy csapat vagyunk, hogy mi szeretjük egymást, és nem marcangoljuk egymást. Értitek ezt a halotti tort? Ez egy nagyon fontos
tradíció abból a szempontból, hogy újra szövetséget köt a család. Érted? Tehát nem háborúba fog elveszni az örökség, érted? Hanem igazságosságban, szeretetben, megértésben, megegyezésben. Mert ilyenkor szokott régen előkerülni aztán a végrendelet, ha az nem volt, akkor meg megtörténni szeretetben. Közös megegyezése a szétosztás. Nem tudom, hogy ezt így értitek, hogy ennek van hagyománya. Ez tudott működni. Jó, sok 100 meg 1000 éven át. Tudna ma is működni, csak nincs meg ez a tudatosság többé. Nincs meg ez a készség az emberekben. A materializmusból, aki kiemelkedik, abban meg lesz. Aki nem emelkedik ki a materializmusból, abban nem lesz meg. És itt ez a tragédia, hogy sajnos a honfitársaink se így élik meg. Én hallottam, voltam olyan, hogy elment, összejött egy társaság, egy család, és oda hívtak, mint látót, elbúcsúztatták a halottat, megbeszéltük, minden már egy éve elment, és akkor kiderült, hogy csak azért ment az egész, mert volt valami, amit ők úgy véltek, hogy jó kis kincs, és elásta az öreg. Értitek, egy pacekba. És nekem meg az jött le, hogy a községben van egy ilyen ócskás, aki fölvásárol, akinek eladta az öreg. Nekem annyi jött le, hogy fölvásárolta egy ócskás, ráadásul ilyen félcigány, és már el is adta nagy részét, talán egy-két dolog még ott van, és hogy önként adta el neki az öreg. Ahogy miért, az nem jött le, csak ennyi. És mondom nekik, nincs itt valahol egy ócskás. És akkor kiderült, hogy igen, a két falu összenőtt, és másik falunak a végén, de ott volt egy ócskás, és akkor még mondja is a mama, hogy tényleg, hát a papa volt ott. Illetve az ócskás is eljött egyszer ide valamit megnézni. De ő nem is foglalkozott vele. Átment az egész família úgy, ahogy volt, mentem velük. Átvonult a família az ócskáshoz, és az ócskás így vakarja a fejét, hogy ugye nem bántatok, vagy mit akartok, érted, meg volt ijedve. Aztán bevallotta, hogy igen, volt itt a papa, és eladott egy csomó értéket. Figyelj, egy csomó értéket. És utána odaadta a mamának a pénzt. És akkor esett le a családnak, hogy abból lett eltemetve a papa, amit ők most kerestek rajta. Értitek? Tehát, hogy ennyire, mindegy, ez egy ilyen világ most, ami az anyaggal azonosul. Értitek? És amivel azonosulsz, amilyen tudatszinten azonosulsz, tehát a materialista vagy akkor az anyag tudatszintjén, csak azból tudsz energiát szerezni, amely tudatszinten azonosulsz. Érted ezt? Ha lelki életet élsz, akkor majd a lelkizéssel tudsz energiát szerezni. Ha intellektuális ember vagy, akkor csak a beszélgetéssel, az intellektussal tudsz értelemszerűen energiát szerezni. Tehát ez erről szól. Ezt végig lehet gondolni. És az az ember, aki az egóval azonosul, az nem tudja, hogy mi lesz a halál után, mi vár rá, vagy mi várt az öregre, és persze, hogy kimegy a temetőbe síratni azt. Azt, ami szerinte az öreg. Csak az meg már anyag. Nem ér semmit. A szellem megy tovább. Nem csak halott tesiratok voltak, hanem halott virrasztók is. Egész éjjel virrasztottak a halott mellett, imádkoztak. Igen. Hogy át tudjon menni a félre. Azt már a szellemnek szolgált, a szellemet segítette, igen. Voltak a... Így van. Volna még egy kérdésem erről a fekete lyukkal kapcsolatban, hogy ez vajon valószínűleg, mert így mondják és így írják, hogy ez mindenütt van és mindent elnyelhet. Stephen Stock, azt hiszem, Stephen Stock írta ezt az egészet, és van egy olyan benne, hogy van élő halott és holt élő. Az már egy kicsit más. Ez olyan, mint a halott víz, meg az élő víz. Azokat ismered, azt a kifejezést? És hol lehet ezt megtalálni? Vagy hogyan lehet ezt Oroszoknál írnak erre nagyon sokat. Oroszoknál, az orosz kultúrában. Tehát a halott víz és az élő víz a lugos, a halott víz a savas. Ami élő, az lugos, ami halott, az savas. Ami zombi, az savas, ami élő, az lugos. Tehát így különböztették meg a régiek ezt a két minőséget. A bal agyféltekéd az a halott, a jobb agyféltekéd az élő. Tehát az a lugos. Mert hogy annak sem azonos a pH tartalma. Ezért egy elektromos elem gyakorlatilag az agyad. Így képzed a képeket, így emiatt tudsz gondolkodni, mert az egy morfogenetikus elektromágneses tér, amit
agyad biokémiája gerjeszt. De ugyanígy működik a szíved, annak is van ugyanilyen a tüdejőd, és az összes kettős szerved ugyanígy működik. Ami pedig az univerzumot illeti, az univerzumnak van valóban két ilyen vége, úgy képzeld el, mint egy laposabb szőlőszemet. És az univerzumnak a tagjai vagy szervei belül azok lennének a galaxisok. És a galaxisoknak is ugyanígy van egy magja, és a galaxisok magja is egy fekete lyuk. Minden egyes galaxisé. És amíg van spinje, van forgása, van lendülete, addig él. Aztán elmegy. Jó? Tehát ők is élnek, ők is lények, ők is gondolkodnak, éreznek, tudatosak. Mint hogy a bolygók is, még a holdak is, minden egyes égitest. Mindegyiknek megvan a dolga, mindegyiknek megvan a szerepe, megvan a dharmája. És ez egy a mi általunk, tehát ugye van ez az 5 tudatszint, amit mi fölírtunk a táblára. Fölötte van a felemelkedettek, az angyalok tudatszintek, a fölött vannak az égitestek, meg ezek a rendszerek. Az égitestek, a naprendszerek, illetve a galaxisok. Tehát ezek, és így megy tovább, még fölöttük is van. És még onnan is vissza lehet születni, hajrá. Jó? És a messiások például onnan születnek vissza. Tehát ők nem az avatarok vagy az angyalok szintjéről, hanem jóval magasabbról születnek vissza. Ők ezt így végigérték. És minden szinten megtanultak felelősséget vállalni először is magukért, és azáltal mindenki másért, akivel találkoznak. Aki benn van a rendszerben. Jó? Tartunk egy szünetet, és utána meditálunk megint, jó? Hallgatlak. Kapcsolódik itt most a mostani szavainkhoz, ami, tehát ez a galaxis, univerzum, egység, körforgás, újjászületés, hogyan kapcsolódik ide a teremtő, illetve az Isten fogalma, vagy összefüggés. Jó, tehát hogy a teremtés és az Isten fogalma hogyan kapcsolódik itt a galaxisok, meg egyebek. Nem azoknak a tudatszintjéhez kapcsolódik, hanem az Isten, vagy az Isa, az az egység tudatszintjéhez kapcsolódik, ami itt az jelen életünk, a szellemvilágnak a minősége és tudatszintje, amely teremti és fenntartja egyébként a poláris világot is, a szimulált világot, a Matrixot. Jó? De ez egy nagyon-nagyon összetett dolog, mert minden világnak párhuzamosan van több szimulációja, több Matrixa, még neked is. Tehát benned is több Matrix dolgozik, még az egódban, a személyiségedben is, és még napi szinten újabb és újabb Matrixokat alkotsz. Tehát minden tudati kis gömb, amit teremtesz, amit elképzelsz, amit tervezel, az is egy mátrix. Ha megvalósul, lebontod. Érted? Ha nem jól valósul meg, akkor föntartod, mert marad egy töltése, és akkor egy töredéke a mátrixnak még megmarad, és az aztán zavaró lesz később. Tehát rengeteg mátrixot teremtünk ki saját maga terembúráján, teremtésén búráján, teremtő körében is rengeteg ilyen kis gömböcskét teremt, mátrixot, illetve alkalmazkodik sok más ember mátrixához, és így jön létre a mátrixok egy halmaza, amit egregornak is hívhatunk. Tehát egy csoportnak is van sok teremtett mátrixa, szokása, világnézete, értékelése, szemléletmódja, hitrendszere. Minden falunak van egy-egy ilyen egregorja, aztán országonként is van egregor, és így tovább, sőt megyénként, tájegységekként, és így tovább. Tehát ez egy nagyon bonyolult energetikai rendszer, és mindenben egyre beljebb van. Alapban lehetőségek végtelennét, mátrixok és teremtések, terembúrák végtelenjét állítjuk elő magunkban is. Tehát benned is akár végtelen számú ilyen lehet, és körülötted is, és te is végtelen számú ilyen teremtéshez kapcsolódhatsz. Sokszor tudatlanul is. Na most az, amikor a galaxisokról beszélünk, az egy magasabb szint, mert ők már önálló lények, aminek az a feladata, hogy létre enged hozni a rendszerén, a terembúráján belül rengeteg és rengeteg ilyen más teremtést, ami nem is az ő teremtése, de a saját terén belül ennek lehetőséget biztosít, és mindezt csak szemléli. Tehát a galaxis, a naprendszer, a napocska, a holdacska csak szemléli, hogy mit rohangál itt össze-vissza ezen a bolygón ez a sok ember,
És ettől még attól ő jól érzi magát, megadja a lehetőséget, hogy az emberiség létrehozza ezt a maga kis egregóriát, és millió és végtelen számú kis mátrixát, de nem szól bele. Kész. Hagyja, hogy történjen. Sőt, biztosítja a lehetőség. Tehát a szimulációkban és azokban további szimulációk végtelenje fut. És ugyanígy kifele.